fölkészülök. Annyi, hogy akkor nekem itt ezt át kell állítani. A headsetre. Ha, nagyszerű. És akkor elméletileg mi már live-ok vagyunk. Így van. Manó, szóval üdvözlök mindenkit. Hello, sziasztok! Ez itt egy újabb Wolftime stream, amiben Manó is itt van. Most ide tudtam jönni. És most együtt meg fogjuk nézni a legújabb ma esti Warhammer Big Summer Preview-t, ahogy a nagy felirat is mutatja, a nagy nyári előzetest. Így van. Hogy miket fognak ugye annyi, hogy nyitok egy ellenőrző elődesztinálni, bemutatni, hogy mik fognak megjelenni majd Warhammer házatáján. Most nincs előttem a kép, megpróbálom emlékezetből visszamondani, de elméletileg látni fogunk Warhammer 40.000, Warhammer Age of Sigmar, Warhammer Horus Heresy, Legion Imperialis, és még mi? Gyakorlatilag a Warcryon és a Bloodborne kívül, meg a Middle Earth-on kívül minden lesz. Igen, és akkor a maradék. Tehát akkor lesz benne Old World, AOS, 40k, Horus Heresy, Legions Imperialis, Necromunda, Kill Team, Black Library. Black Library, igen, könyves. És majdnem rátöltöttem a roomra a viszkit. Na, üdvözlünk itt közben mindenkit. Hello, sziasztok, akik már itt vannak. Közben elnézést, én majd itt közben ragaszgatni is fogok. Remélem így péntek estére mindenkinek meg itt iszogatunk is egy kicsit, bár ezt nem kéne így. Igen, fogyasszátok felelősséggel 18 év fölött. Mi is így fogunk tenni. Közben majd jelezzetek nekünk vissza, kérlek, hogy látszódunk-e, hallatszódunk-e rendesen. Szaglunk-e. Esetleg. Reméljük, igen. Üdvözlök mindenkit, Milán, Gábor, Dávid, Ádám, Zoltán, üdv néktek. Azt a mindenit. Tamás is itt van, sziasztok. Közben egyébként majd a chatbe is lehet írni a tippeket, Markus. Hogy mi mindent fog most itt. Mi mindenről fog itt most lehulni a lepel. Az lepel. Az lepel. Mi már azért beszélgettünk egyrészt a Discordunkon is, másrészt Farkassal is. Szevasz, még ma is mindenféle ötleteket, hogy vajon miket fognak bemutatni. Én alapból nem vagyok annyira híve ezeknek a találgatásoknak, mert én azt szoktam mondani, hogy majd ha ott vagyunk, kiderül. De ettől függetlenül azért nyilván van egy csomó dolog, aminek én is nagyon örülnék. Meg most így a Horus Heresy új kiadása kapcsán, meg a mindenféle... Üdv közben Smötynek is. A zene az a 40, tehát az a Warhammer-es streamből jön. Igen, ez már, ti már a streamet halljátok. Egy picit most lejjebb vettem itt a gépbe a hangerőt, ugye az én gépemet streameljük kifelé, majd szóljatok, ha esetleg halk lenne. Vagy hangos. Vagy. Akkor ne szóljatok, ha pont jó. Na mindegy, tehát például én tudom, hogy minek örülnék. Például az új Terminátoroknak Horus Heresyhez. Esetleg valami érdekes dologhoz, Legion Imperialishoz, akár a Saturnine mini változataihoz. 40k-ba, hát ott valószínűleg az utolsó néhány kódexről lesz egy-két ötlet valószínűleg, vagy hát bemutatás. Ugye, amit mondtál, Farkas, Dark Elda, Wotan. Hogy miről szerintünk? Hát meg mik vannak hátra igazából? Ja, 40k-ból gyakorlatilag a Wotan van, amiről tudjuk, hogy majd a Grey Knight és a Black Templar után következik, de még nem tudjuk, hogy milyen figurákat fognak kapni, illetve a Dark Elda, ami még a roadmap-en sem szerepelt, de már egyébként kilíkelt egy figura, mert véletlenül kiküldte a robota. Jó, igen. Valakinek. Igen. Mostanában a GV nagyon hadilábon áll ezekkel a líkekkel. Bocsánat, csak közben megpróbálok rájönni, hogy a telefonomban hogyan tudom azt beállítani, hogy ne zárjon le ilyen gyorsan a képernyő. Mert szükségem lenne ilyen ellenőrző monitorra a telefonomra. És nem tudom, hogy ez hol van. Szerintem hagyd. Hát, hogyha nézed a videót, akkor nem zár le. Hát az előbb nekem lezárt. Úgyhogy közben nézem a streamet, tehát... Na mindegy. Ez beüt mindenkinek, reméljük mindenkinek jól fog kezdődni a hétvége. Szevasz Geruszhun. Végre így péntek van most Gergely, szia!
Ismét a játszótérről megy a Lord Gamers. Igen, ez Aha, az. igen. Ijeszgeti vele a gyerekeket? Úgyhogy kíváncsiak leszünk rá, hogy miket fognak most. De a nagy cucc az, hogy aki esetleg nem tudja, idén július 4-én nem csak az Amerikai Egyesült Államok függetlenségének évfordulója volt, Az nem június 4? Igen, július 4-e. hanem a Warhammer Age of Sigmar 10. évfordulója. Már 10 éve, egy Már 10 évtizede. éve, már 10 éve létezik az Age of Sigmar, és valahol ez a Big Summer Preview ennek került szente. Na, szóval megpróbálom magyarul és nem szenvedő szerkezetben mondani, hogy ezt ennek szentelik. Ennek a tiszteletére szánják, és mégpedig, hát ez ilyen soft confirmed, ilyen jó kis hanglish kifejezéssel van be, hogy... Igen, Farkas imádja mindenféle teóriákat és ilyen... Imádom a rumorokat, hát a leakeket már egyre kevésbé imádom, megmondom őszintén. Tehát arról beszélgetni, hogy valaki azt mondta a GV raktárból, hogy ő látott egy Space Hulk új dobozt, az izgalmas, mert arról tudunk beszélgetni, teóriákat gyártani. Már tudod, megint lezárt a telefon. De fura. De nézem a videót telefon, miért zársz le? Megy is a videó, vagy megállítottad? Lehet, hogy megállítottam. Azért. Akkor nem a telefonom mondta, hanem Csak némítsd le. le van. Az jó. És Zolinak is üdv közben, Bélának is üdv. Jönnek a női Terminátorok? Az a Terminátor 3-ban volt szerintem. Én azt már nem láttam, én a 2-ig láttam a Terminátorokat, de igen. Addig volt jó. Állítólag jó volt a 3, és csak én nem láttam. A 3 fölött már nem jók a Terminátorok szerintem. Az 1-2 az klasszikus. Szóval, 10 éves az Age of Sigmar, és ehhez mérten egy új sereggel bővül majd a paletta. Káosz törpéket. Igen, erre most nagy az esély, hogy egy Sigmar korábban nem látott sereggel Sigmar korábban! Sigmar korábban nem látott sereggel a káosz törpökkel fog bővülni, ami egyébként sok régi fantasy játékosnak is örömére válhat. Már csak azért is, mert ha jól tudom, a fantasyban voltak káosz törpe egységek. Voltak, igen. És jelentős fanbázisuk van. Ugye egy Forge World-ös sereg volt. De hogy nem volt sosem olyan igazán támogatott fővonalas sereg. Mindig is egy ilyen részese is a játéknak, meg nem is. Kánon is, meg nem is típusú sereg voltak. Ugye a Total War Warhammer 3-ba is bekerültek, mint játszható sereg. Mennyire troll lenne, ha bejelentenék Sigmarhoz is, és Oddworldhöz is. Az nem jó, mert akkor szétoszlik a piac. Neked most csak a Sigmar release-re kell izgulnod, és ha már megvetted, akkor majd egy kis idő múlva kijön Oddworldhöz. De én úgy gondolom, hogy erről már beszéltünk szerintem több videóban, hogy ilyen belső departmentek közötti csatározások dúlnak a GV-nél, aminek következtében az ilyen átfedésekkel rendelkező seregek, mint például a Beastman. Games Workshop hereszi? Egy Games Workshop Civil War dúl a háttérben, a mi lelkünkért és pénztárcánkért. Inkább csak a pénztárcánkért. És ennek következtében például a Beastmanek is nem maradhattak Age of Sigmarban, hanem az Old World részeként, mint egy core faction, az Old Worldben vannak, tehát kiírták őket az Age of Sigmarból. És így, hogy az Age of Sigmar megkapja a káosz törpéket, kiderül, hogy újra dizájnolva, újra álmodva, vagy a régi dizájnokat követve, így nem nagyon hiszem, hogy az Old World egyhamar megkapná a káosz törpéket. Szerintem 5 éven belül biztos nem. Sigmarnak egyébként azért szokása, hogy azért bizonyos szinten újra gondolják ezeket a dolgokat, hogy mégis friss és érdekes legyen, meg hogy ne lehessen annyira használni régi figurákat hozzá. Feltétlenül. Nyilván ez nem mindenhol igaz, de gyakran igen. Úgyhogy én azért arra tippelnék, hogy még ha káosz törpök is, lesz bennük egy kis szigmáros csavar. Viszont most már 20 óra 00 van, úgyhogy hamarosan el is kezdődik a tényleges stream. Így van, hamarosan megkapjuk Edit és
Nem jut eszembe. Edem és Edi, azt hiszem a két prezentöre Edi. a GV-nek. És ők belecsapnak majd a lecsóba. Ugyanaz lesz itt van. Hello everybody and welcome. Hello, We are Adam. very excited Hello, to Eddie. welcome you today to the big summer Warhammer preview. My name is Adam Troke. I'm joined by my friend and colleague Igen, Eddie Adam Eccles, és Eddie. and it's our delight. Eddig a bingón kiúszhatunk very két exciting. We have a big preview today. There's a lot There's going a on. lot of stuff. There's a lot of Big Warhammer. We've preview. got stuff from all sorts a of Land different Raider settings, póló from menő. Warhammer 40,000, Age of Sigmar, some Horus Heresy in the mix. Szóval az lesz a lényeg, hogy próbáljunk majd folyamatosan kommentálni, és belepofázni abba, amit ők mondanak, és utána a végén meg újra átbeszéljük az egészet. We are your hosts, but we are not alone. We have the excellent Simon Grant sat over there in question corner. Hello, Sai. Simon, what are you doing today? Hey folks, so Votan póló. I'm going to be fielding questions on behalf of Votan Eddie and póló. Ez még nem jelent If you semmit. have any questions that you'd like to ask them, please start your question with question in big letters, capital letters at the start of all your comments, and I will do my best to track them. Közben üdvözlöm mindenkit, aki azóta csatlakozott be hozzánk. A kockásing megvan, az nekik az egyenruhájuknak a része. Egyszer bekommenteltem az egyik Warhammer TV-s festős videó alá, hogy miért kell mindig kockásinget viseljenek a prezenterek, és visszaválaszolt a social media oldaluk, hogy így születnek. Szóval ők is értik. So the first thing I'd like to do is throw a question out there, maybe get you involved, which is let us know where in the world you're from. I do it every time. Honnan nézzük őket a világról? While you Hát a világ start punching in your coordinates. változatos tájairól. I've got a question. Kárpátia szubszektorból. A mainland Yeah, I've been Európáról. doing a little bit of Horus Heresy. From probably. the continent. You said you were going to. I did, and I did. So I've got some white scars on my table at the moment. Got them all sprayed up, Mivel and I've foglalkoznak, started igen. painting a jet white. Manó, te mivel foglalkozol éppen, azt árulj Én el? éppen Vargeisteket ragasztok, I've also got some mert, Space Wolves. Bought the ki new szeretném most már Space Wolf próbálni az box. Age of Sigmar Like a lot of Spearheadet, people, very és excited by Sublight the new seregem Space van Wolf amúgy box. Age of Very, Sigmarhoz, even as a dark It's a és lovely- egy it's a 3 fős lovely Vargeist box. I unit think that hiányzik brought a csak lot of ahhoz, hogy people to kipakolhassam az egyik How about Spearheadet. yourself? Szóval Have you kapott been tőle. doing- Most Well, kaptam egy the short 3 answer fős is Vargeistet, azt most I így bought elkezdtem myself ragazgatni, some amíg new, itt vagyunk. a new kill team. Went for the Hern King. És így végre fogok tudni yesterday, én is Spearheadet. Szevasz, mester! I've not really painted Szia, kill team mester! stuff. I've always used things from my main army. The other thing, it's Na. only went to the Throne of Skulls with my good friend Ooh, Damien de szép, O'Byrne, egy gyűrű. and we brought home a Wandering gold medal, to which rule was them all. super fun to play so many games of the Middle-earth strategy battle game together with so many lovely. Huge shout out! I met a father and son team who'd flown all the way Ez across the verseny Jordan volt, from egy the US, gyűrűk ura verseny. and they're now hiking, backpacking. Tök durva, hogy around, ahhoz képest, the hogy a Gyűrűk Ura mountains. Wargame gyakorlatilag itthon nem Literally. létezik. Angliában So I hope you iszonyatos tune in, kult wherever you are. követő tábora it van. was really Egyébként fun. még mindig nem Thank you próbáltam to ki, de my állítólag opponents nagyon who jó played, and then játék. thought I Mármint, hogy wasn't mint such a rendszer. horrible person to play. Igen, odaadtam neki, Minyon. Megkapta a Vargeistokat. Be kell húzni mindenkit Spearheadbe. all over the Ez place. egy It's nagyon jó wonderful. So játék. we've got folks from Australia, láttam, Canada, ahogy USA, Farkas and játszik, Spain, és pretty much all most over már the tényleg globe. megtettem. A Spearhead Some iszonyat people jó. from Caliban. Gyakorlatilag, ha már vágjátok a szabályokat, Only the very amit best egyébként can 3 játék possibly után come from vágni such fogtok, inestimable akkor spells. másfél óra alatt le lehet játszani egy Awesome. játékot. Right. Ami egy So, Wargame-nél as I azért said nem before, we've utolsó got about szempont. 90 minutes worth Mondjuk of erre hallottam egy wall-to-wall ilyen kritikát, Warhammer hogy az új content Horus this big Heresy-ben, summer az Warhammer új preview. kiadásban, ami most fog megjelenni egy hét Probably múlva. look to begin. Yeah, let's get stuck in, shall we? Right, so Raph, punch the first Oké, video. oké, videó Just van. before we go in, the new guy, he's a little bit peculiar, but just bear with, okay? Okay, cool. Hello. Óha, de szó. Oh, hello. Menmir Strategist, Capricus Flexible Scout Transport, Ironkin Steeljacks, Katonian őrséges, de sok minden. Azt a Arcanist Evaluator, őrült prof. Ez de állat. Buri Agnirsen, Thrice Devoted. Ez nem kevés figura. Ez tök jó. Én ezzel már meg vagyok elégedve. Annyira féltem tőle, hogy egy karaktert kapnak is. road trip. Ez gyakorlatilag a seregük maradéka. What Igen. an incredible set of reveals for the És Leagues vannak of Votan. Man of Yeah, Iron so this is robotok. the játékban. largest release for the Leagues of Votan since Ez the tök initial jó. release of the army. This is a huge expansion, all in plastic for
for that force. There is new heavy infantry, there's some new artillery, there's loads of new really characterful characters to add to the army, there's some new vehicles, all sorts of stuff. So there's the kind of shot of the full army there, but let's take a closer look at some of the specific models. We'll start with the Arcanist Evaluator. Yeah, so within the Leagues of Votan, they're not afraid of developing technology and expanding their understanding. And so an Arcanist Evaluator is kind of, aside from the ordinary kin within sort of the war bands that operate, he's a member of the science guilds that are responsible for new technologies, and he brings to battle. Tehát ők új technológiákat fejlesztenek az Impériummal ellentétben, és a Science Guild részeként az evaluatorok ellenőrzik az új... A csatatéren felügyelik és ellenőrzik az új technológiák és fegyvereknek a működését. Érdekes koncepció. Ez egy őrüldoki. Konkrétan és kifejezetten kísérleti fegyverekkel kísérletezik és ügyköd. Pretty much yes to the above. Pretty much yes to all of the above. He's not part of the official sort of Leagues of Votan military hierarchy, so he doesn't join the units necessarily, but he kind of hangs around in your army next to them, and he's got kind of blown up capability if he's near your infantry, that sort of thing. But a very useful character little model to add into your Leagues of Votan force, and a nice way of kind of showing the some of the kind of lore and culture of the army as well, of the Leagues of Votan. Engem nem is Volkite-ra emlékeztet a fegyvere, hanem ilyen, kicsit ilyen nekronos. Igen, egy nagyon picit így a káosz hangulatot idézi. Ami egyébként lehetséges, mert hát ahogy itt mondták is, meg az ő célja az is, hogy azért a Votan ligák nem zárkóznak el az új technológiák és más technológiák implementálásától és új technológiák fejlesztésétől, úgy, mint az Impérium többi része. Next up, my absolute standout favorite. This is the thing that made me march into Warhammer World yesterday and buy some Leagues of Votan models for myself. The Memnir Strategist. He is an Ironkin. Those of you who are fans of the League of Votan will understand that the Ironkin are abominable intelligences. Well, not in their mind, but their artificial intelligences. Ő egy mesterséges intelligencia által vezérelt robot, aki ugye a Votan társadalomban teljes jogú része a társadalomnak, mert a Votanoknál nincs megkülönböztetve az Ironkin meg a Flash. Hát maguk a Flash is azért erősen Hát ugye ők egy klónfaj. Van votanos adásunk a Lord Gamers csatornán, itt helyben, ajánlom mindenkinek. Farkasnak ez igencsak közel áll a szívéhez. Én nagyon szeretem a votanokat, szerintem kifejezetten jól megcsinálták azt, hogy visszatérjenek az ömikek az univerzumba úgy, hogy egyediek legyenek, de mégis klasszikusak legyenek, és ne legyenek goofik. Mégis also got some spare arms on the front there, which is holding onto his little data pad. He's tapping away on there, giving orders to all the various kin and Leagues of Votan units across the battlefield. And his main pair of arms he's used to sort of hold in his contemplative states, which is the exact pose that I have when I'm considering my movement phase in Warhammer 40,000. And if you want to dazzle your friends with igen, olvasom a tetet. The array he's got on his back is called a cognitive Két kortyot ittam csak. Where he gets like his extra brain power from. Really sensational. Speaking of Ironkin, these are a new unit of Ironkin. They are called the Steeljacks. In one name. Eddie, what's the story? Yeah, so this is the Ironkin Steeljacks. They are a specialist kind of more warrior type of Ironkin. A lot of the Ironkin are fairly sort of helpful. They're kind of default normal default state is a sort of friendly, affable helpers for the Leagues of Votan for the kin. These are a much more warlike programming, so they march out actively into battle seeking conflict. They are in very large suits of armor, so they stand kind of almost twice the height of a kin or a League of Votan warrior, and they have got some pretty decent weaponry as well. You can kit them out in a variety of different ways. You can létező nadrágjából, where you can have like concussion fists and de látok itt mindenféle lőfegyvereket, powerfisteket, in game terms they work a little bit like Wraithguard, I suppose is the closest approximate. So very durable unit, quite powerful weaponry, very good for doing things like moving on to an objective and trying to hold on to it and fighting off enemy counterattacks, that sort of thing. Ez kellett is a Votannak. Mondjuk így ebben a pózban ez most pont úgy néz ki, mint bármelyik Primary Lieutenant ever. Valahol egy Space Marine bújt meg. Igen. A designer valószínűleg sok Space Marine rajzolt előtte. Hát, vagy a skeletonjára alakították át. Valószínűleg igen.
great new úgy könnyebb volt Például, megszkódolni. ha megnézed a Mark 2, 3 és 6-ost, ugyanazok a pontosan ugyanaz. Na, kis channels some really strong energy from that sort of rogue trader era. Do you remember mole mortars for squat armies? És ezek is kötóniai. These are sort of inverse artillery in that rather than lobbing a shot high above the enemy, they fire those mole shells that you can see down at the bottom. Lefelé lőnek. They burrow in on the enemy and emerge in a trench line, in a bunker, and just blow everyone to kingdom come. Igen, rakom halkabbra a videóhangját. Jelezzétek, hogy jó igen, azért a lényeget majd azért lefordítjuk. Igen, bocsánat, egy picit hangosabbra vettem, mert én amúgy egy fokkal süketebb vagyok mindenki másnál. Hogy mi? Obviously, it's a powerful piece in game. You've got all sorts of nice kind of ways that this will bolster your. Ha nagyon figyelek arra, hogy halljam őket, akkor nem fog beszélni. Huge amount of very long range artillery, and yeah, I think it's a great kit, really. Awesome. Speaking of the bigger models that are inside this launch, na ezt tetszik nekem nagyon. So the Capricus Capricus Defender. Two things. You can see here the Capricus Defender. We'll show you the Capricus Carrier. Aha, tehát két verziója lesz. Essentially, it is egy Defender és egy Carrier. Sort of attack vehicle for the Hurricane, tehát ez egy támadó sikló. A transport vehicle. És szállító. So this is az a másik, igen. Carrier. So it's a smaller gun. It's got less other weapons on it, and you can see the stowage bag. Ez már így a Wotanoknak a harmadik transport egysége. Igen. Valószínűleg ez olyan hangulatú lesz egyébként ez a funkcióját, meg egyébként tekintve, mint mondjuk az Eldáknál a carries 5 models, so it works a little bit Starweaver, meg a Venom. The other kind of Leagues of Votan transports where you pick one of your units, can split into 2 groups of 5. 5 of them can ride around in one of these. If you've got 2 of the transports, you can obviously ride them around. Azért annyira sok mindenkit nem tudnak szállítani, ezek könnyű szállító egységek. Or you can just have all the guns and have a fast moving fire support unit. Igen, azt hiszem, hogy a Szagita úr is 5-öt tud vinni csak. A Hekaton tud többet. Az valami 12-t. The stowage bags are really nice at the back. I like that you can build this with 2 Ironkin as well. So if you want an Ironkin pilot and an Ironkin gunner, és vagy Flashkin vagy Ironkin lehet, fans of Ironkin generally. A pilótaülésben és akár fent is, vagy egy-egy, vagy mind a kettő ugyanolyan. There's also az egy új combat patrol. Combat patrol for the Leagues of Votan on the way. De semmilyen új figura nincs benne, hogy látom. Ez egy jó nyitó doboz a sereghez, mert azért így, hogy kaptak most a Wotanok egy kicsit nagyobbnak számító upgrade-et, így is azért egy limitáltabb palettával rendelkező seregről beszélünk. It's just wonderful ingredients to bulk out. There's some really useful units in there as well. Like you don't tend to see a League of Votan army that doesn't have all of those units. Yeah, there's no wastage there. So it's all good stuff. A couple of boxes of these and then a couple of the new units and you're. Eddig én nagyon elégedett vagyok. A Farkasnak már jó napja van. Now, ez a karakter az azért odaver. Opinion, I expect the main event of this release. This is Bury Egnisson. Eddie? So Bury Egnisson is the last survivor of a Leagues of Votan clan which has been consumed by the encroaching Tyranid menace. Tehát a tiranidák által felfalt Votan klán utolsó túlélőjéről van szó. But that wasn't enough to keep him down. És már megették többször. Climbed his way back out to safety 3 times apparently. 3-szor kivágta magát a tiranidák bendőjéből. Across the kin warbands as a roving Tyranid killing specialist. Különlegessége a tiranidák levágása. Ez azért is vicces, mert amikor eltűntek a squatok az univerzumba, akkor volt egy ilyen elmélet, hogy a tiranidák falták fel őket. Gyakorlatilag headcanonban lehető az utolsó igazi squat. He's got a great combat stat line, but he's also a lone operative, so you can imagine this guy advancing either on his own. Igen, mester azt mondja, hogy sokat játszott a Monster Hunter-rel. Így van, nagyon helyes. Ő már kifarmolta magának a tiranida szettet. Well, he's the only member now of an organization called the Emberg Aegir Block, which is one of the Leagues of Votan. Literally wiped out down to the very last kin, which is this guy. And so he's so bitter, his whole life is devoted now to just semmi másra nem tette. Mindenre feltett, az egész életét feltette arra, hogy tiranidákat vadásszon. Semmi másról nem szól az ő létezése, mivel tényleg ő a teljesen utolsó tagja az ő klánjának. He's got what looks like we've been having quite a discussion about this, a Tyranid Prime sort of cadaver. I think it's a Tyranid Prime that igen, valószínűleg egy Tyranid Prime. There's a nice little nod in this model as well to maradványait viseli. The idea at some point that
the squats were eaten by the Tyranids. Yeah, absolutely. And this guy kind of goes, well, yeah, they were eaten by the Tyranids, but also they clawed their way out again. So there is a little bit of truth to that sort of that outdated understanding. Jól néz ki a cover. Fantastic. And all this obviously will be supported with Mostanában megint nagyon jók a De nem akarok 40k-t játszani, megmondom őszintén. I've had quite a while to read this week. It's just full of spanking. Játszottam idén már vagy 6 játékot vele, és láttam mindent, amit az a játék tud nyújtani. De komolyan mondom, és nem bántásból, tehát aki szereti a 40k-t, az hajrá nyomassa. Nem azt mondom, hogy nem szeretem, csak mint wargame szerintem túl egysíkú lett. Yield points effectively changes the way your army works over the course of the game, and it works in the way that the Leagues of Wotan approach acquisition effectively. So early on in the game, when you haven't got very many yield points, you're getting bonuses for attacking enemy units on objectives for the most part across your army, and then later on, once you've acquired yield points, you get bonuses for having your own units on objectives. Hát most nagyon erőszakosan próbálnak egy ilyen StarCraft 2 a terepasztalon dolgot csinálni a 40k-ból, de nem fog menni. Ennyi frakcióval, ennyi szabállyal nem fog menni. Markus kérdezi tőlünk, hogy majd akarunk-e a WoW után esetleg Gyűrűk Ura online-on is játszani. Jelenleg nekünk most az a tervünk, hogy a WoW-ot egy picit takaréklángra raktuk, de nem felejtettük el. A hardcore-t ugyanúgy fogjuk folytatni, de most kicsit Sea of Thieves-ezgetés fog következni, utána nem tudom, hogy milyen hamar mennénk újra MMO vonalra. Én úgy benne vagyok, bár megmondom őszintén, a Gyűrűk Ura online sose játszottam. Igazából én abban is benne vagyok, hogy kipróbálunk valami olyasmit, amit soha, és egyikünk se. És ott bénázunk végül is. Na itt a két új figura. Nekem a stratéga tetszik a legjobban ezekből a figurákból, az a kabát az nagyon menő. Hordanám. Hogy úgy mondjam. Na, szép nagyok az Iron Key-nek. Legalábbis a Wotanokhoz, vagy a Flashkinekhez képest nyilván, mert körülbelül akkorák, mint egy Wrathguard, igen. Csak nem kellett meghalnia senkinek sem hozzájuk. Az a jó, hogy azzal, hogy ilyen pici ez a tüzérségi egység, hogy valószínűleg indirectben tud majd lőni, és nem lesz akkor a célpont. Igen, mondják is, hogy valójában ez nem egy fegyver, hanem egy bányászatban használt gép, amit katonai célokra is lehet használni. I don't know, like loading hatch that you can model open or closed. On this side, you've got a case which has more of the shells. You get spare shells to put on their own bases. It's just a really thoughtfully designed and very exciting kit. We should show more though, because this is by no means the end of it. Absolutely, we've got the Capricus here, so just make some space on the table so we can have a look at this guy. So this is your new vehicle. This is the Defender pattern, which is the igen, ez a lövős verzió, and as you can see there, there's a little bit of space, quite enough space for transport on this one. There is one which is a transport vehicle. I really like the Ironkin on this. Nagyon tetszik a Wotan járműveknek ez a lekerekített dizájnja. Egy ilyen kicsit modernebb science fiction feelinget ad nekik a többi sok kocka imperium cucc mellett. So the thrice devoured there. He's still kind of kin-sized. Tactical rock van alatta, onnan tudjuk, hogy komoly karakterrel állunk szemben. Onnan tudjuk, hogy he means business. Taktikai kövön áll. Yeah, chewed up and spat out so many times that like his arm, bits of his arms, most of his face perhaps. Minél nagyobb kövön áll egy karakter, annál hősiesebb. Így van. Ez egy olyan szabály, amit jegyezzetek meg. But he's still kicking. And it also shows how durable the kin are, right? So they're specially designed by their Wotan to be durable to endure kind of the most hostile conditions, and he's a good example of how that's kind of manifesting. Yeah, it's really cool, isn't it? Tetszik az a láncsa. Szépen van festve, ilyen kristályszerűre. Right? Before we move on, we're going to go to the Old World next. A couple of Old World következik. The first one would be, we're going to return to the 41st millennium at the end of the preview. So lesz még 40k. Particularly if you like Kill Team, but also there's some other things for other factions as well. Do hang around if you like Warhammer 40,000. The other thing I would say is that lots of the people who mentioned that they were joining us from around the world, you can interact with our social teams. We have sort of international social teams that manage our various sort of social media places. Here they are.
if you want to sort of get involved in the conversation in the language. Van japán nyelvű social media oldaluk, ha valakit érdekel. They're really lovely people. They're really engaged and want to, you know, sort of make sure that you get to hear about Warhammer in the language that suits you. So, and if you speak English or you're willing to take a pot shot at it, these are our socials as well. Ez pedig a please come and join the conversation. British. Right. Time for a little bit. Imperial. Old World. Na mi lesz az Old World? Hát videót nem kapunk. Brand new units for Na ez vajon műanyag szerintem? Igen, ez a kérdés. This is a new multi-part plastic. Plastic. Makes the Royal Heralds. The easiest way to describe these is that you have a battle standard bearer. Bezzeg a Breton ilyen karaktereket nem mondják ki műanyagba. Szerintem lesz az is. Kéne, mert meg szeretném egyszer venni, de nem akarom Forge Resinből. Nem, mint a kapható Tudod mi a baj ezzel a modellel? Hogy végre van egy csontlovas karaktered, aminek a csontlova jól néz ki, és az egész sereged összes többi csontlova egy rakásszal. Mondjuk ez a karakter nagyon jól néz ki. És ott vannak mögött a 30 éves csontváza. De ez tényleg jól néz ki ez a figura. Ezt lehet, hogy külön beszerzem, ezt tetszik. Szép ez a modell. Mi ez? Szerepjátékhoz főleg. Garus Hunt kérdezi tőled, Manó, hogy akkor Logan Grimnár a legnagyobb hős? Neki van a legnagyobb taktikai köve. Hát, végül is. Most ne mondogass nekem Logan Grimnárt, ma vettem néhány Space Wolfot is, és valószínűleg őt is fogom. Ez jól néz ki, Lich Priest. Yeah, you absolutely need Lich Priest in your army if you've got a Tomb King's army. Your army egyébként nem, mert Belakor nagyobb kövön áll. It's their job to kind of keep the magic flowing that keeps most így eszembe jutott, hogy Belakornak sokkal nagyobb a köve, mint Logannek. Lovely options on these. You can see they're perhaps a little bit less dead than some of the other Khemri, but they're still very definitely desiccated. Definitely spent far too long in the desert inside a pyramid somewhere. I love the vulture on the top of the staff. Yeah, absolutely. Ezek is szép figurák. Rendben vannak. It's a really lovely image. Ez valószínűleg előre mutatólag azt jelenti, hogy az Old World 3 éves életciklusából visszamaradó másfél évben kiadási sorrendben a különböző frakciókhoz jönnek majd egy új modell. Ilyen újabb dolgok. Tomb King veterans might be wondering if that's extra armor on the skeletal steed. It certainly is. We'll talk a little bit more about that in a moment. But yes, you can have a barded skeletal steed, which I think might be quite useful if you're used to terrible armor saves in your Tomb King's armor. I guess we can talk about that now. If we go across to also coming out újabb Arcane Journal. Igaz volt az elképzelés. The Imperishable. Szetra dühének háborúja. He feels like he owns everything. Kérdés, hogy ebbe csak Cambridge cucc lesz. Empire and Britannia, sort of known as the Vaults. It's also inhabited by hát de az nincs ráírva. And you've got sort of dispossessed barons and nobles from both the Empire and Britannia, and so they are forced to rally in defense of a full-scale invasion of the undead from Khemri. There are rules for támadnak az allied forces, playing smaller games, in like a timely and interesting fashion. It's just packed, and it's a really cool way of looking at the lore of the old world and how they're explaining the things that took place in this particular part of the Warhammer timeline. Yeah, it's great to get some new lore for the old world as well. Yeah, absolutely. The team diving into the opportunities that the world allows them to have. And see what I mean about the artwork, right? Sort of the guy in the center, like it just in this piece, it really just screams the imagery that we saw before. I love it. There's another Arcane Journal coming, which is equally exciting. Just happens at the other side, quite literally, of the region in the old world, known as the Old World. This is Dawn of the Storm Dragon, and it features a bold strategic move made by Miao Ying, who's the lady pictured in the center. She's one of the children of the Dragon Emperor, and she learns of the Chaos Invasion, which és akkor ezek gyakorlatilag így kb. Együtt jönnek ki a világ az so öreg világ két ellentétes szegletét lévő történéseknek a kvázi ezek az Arcane Journalok, ezek most már ilyen kampánykönyvként. Mint a Horus Heresisek. Funkcionálni. A cool story, and B, there's rules in there for all sorts of things, including the opportunity to have an allied force of Grand Cathay and the Empire of Man. Grand Cathay szövetséges sereget lehet hozni benne. Yeah, so and I think this is sort of great example of the really bold and exciting things that the de ez az art is egyébként tök jól néz ki. Nagyon szép lett ez az új Cathay range, nagyon ott van szerintem a szerem. Absolutely. So, we should
throw over to Question Corner. Kérdések. Question Corner, nézzük meg a saját questioninket. Loads and loads of questions. I think the majority of them are focusing on the leagues of Votan. Jó, Mester kérdezi, hogy de hát minden csontváz legalább 30 éves, nem? Amúgy a Tomb Guard az egy fokkal újabb, és sokkal jobban néznek ki, mint a régi Skeleton Warriorok, meg Archerek. The focus in terms of the arming mechanic is those yield points. Én azt úgy szoktam amúgy csinálni, hogy fejjel lefelé ragasztom. Tehát oda rakom a ragasztót, és fejjel lefelé tartom a modellt, és így rárakom a base-t, mert akkor a base-t lefelé húzza a gravitáció. Hát így is őt is lefele tolja a gravitáció. Igen, de így a súlypont máshol van, és előre bukhat. Jó, ez mondjuk igaz, de egyelőre most... The funky drill shell tokens on the Chthonian Earthshaker. What do they represent? So I do have a really ezt úgy hívják, hogy időhúzás. Igen, ez lehet ki a műsoridőt. Designed for you to have two of those. If I remember correctly, and don't like sue me internet if I get it wrong, you put them down alongside the megjelenésekre vagyunk inkább kíváncsiak. Nem kell 30 év ahhoz, hogy egy emberi testről a föld alatt lerohadjon a hús meg a bőr. Sokkal kevesebb idő kell hozzá, nem akarok hülyeséget mondani, de talán... Sajnos még nem csináltam. Ha van közöttünk boncmester, akkor majd kijavít, de én szerintem egy év után már nem sok minden van belőle. Üdvözöljük Go for Paintinget is. Én őszintén nem. Go for it. Szinte biztos vagyok benne, hogy több idő, mint gondolnám, de kevesebb, mint a második tippem lenne. Igen, Minion, szerintem a Tomb King lovasok rosszabbul öregedtek, mint mi játékosok. Igen. Nagyon terveztem egyébként, hogy veszek Camryt is az Old World-höz, ugye csak Bretonkat vettem. Flash Eater Quartz. Flash Eater Quartz. Közben Gábor írta, hogy ő rendőr, és nem kell annyi idő egy emberi testnek. Like foul and abominable cannibal monstrosities who unfortunately have delusions. De nemrég kaptak. Ja, még a második kiadásban jött ki az izéjük, ugye? Elegant and chivalric. Hogy mondod? Második kiadásban jött ki a olyan régi Battle Flash Eaternek? Amihez a Mortal is. Az a már harmadik kiadáshoz jött. És most még megint? Hát már egy negyedik kiadás van már. Én le vagyok maradva a Sigmáról ennyire. Az egyik utolsó Battletome az övék volt. De akkor jól emlékszem, hogy nemrég kaptak, csak az nem volt. Hát a nemrég az lassan 2 év, de igen. High Falconer Felgrim. Hát azok nem falconok. Egy udvari solymász. Ha bár nem játszanám denevérész, mert szerintem nem tudnám olyan jól festeni őket, mindig is imádtam a hangulatukat. Szerintem a Flash Eater Quartz az egyik leginkább eltalált Age of Sigmarba újra gondolt fantasy sereg. Ugye ők magukat nemes lovagoknak képzelik, már ilyen az átok, ami rajtuk van, de valójában kanibál gúlok. És ez is annyira jó ez a figura. Lászlónak is üdvözlet közben, Trollenornak is, meg mindenki másnak, aki nemrég csatlakozott be hozzá. Már 46-an vagyunk. Wow, sziasztok, hello! And that can give you bonuses in games, basically. So these are the kind of spies, the eyes and ears of the Flesh Eater Quartz. And if he direct it to an enemy unit, it can give your squires, your kind of ghouls. Igen, az a feladata, hogy felderítse az ellenséget, és a kis denevér solymaival megjelölje, hogy hol vannak, hogy majd a többi. Új Spearhead, ami szintén megkapta a Warcry-os figurákat, szóval egyre inkább azt gondolom, hogy sajnos Warcry mint játékrendszer elmúlt. Abba is ott vannak a Warcry-eztek. Spearhead. It's got models that you'll be very familiar with, and the way that they synergize within this game. Ez annyira nem szexi ez a Spearhead. Sort of lightning assaults. Meg kell mondjam. Monstrous sized infantry to sweep the enemy away. Yeah. Also a great start to a larger Age of Sigmar army for Flesh Eater Quartz. It combos really nicely with the existing Flesh Eater Quartz Spearhead, so if you've got that already, you can add this in and you've basically got most of an Szia István, mi örülünk, hogy itt vagy. Some really good stuff. A couple of the cannibal monkeys in there as well, which it's what everybody needs, right? Who doesn't love that? There's another battle tome for the sort of death faction, which is Új Nighthound Battle Tome, de jó ez az árt.
They're a very popular ez iconic faction Wraith within Ez a Guest. Bladegeist Revenant. Bladegeist. of Warhammer Age of Sigmar, and they've really sort of Szevasz, Timi! their spot as Szia, sort of Ivy! beloved. This book is like ram-packed with the lore that explains them all, as well as all of the figurát war mutassatok, scrolls and beszéljetek. information that you would need. I was talking to an avid Nighthaunt player about this yesterday, who was super excited because he's sort of in the know enough to know, for example, that their ward saves are Meg lehet tenni a improving téteket, hogy across vajon the board, befejezem el and mind so a he's very hármat a excited stream to try végéig. those in games. Nem biztos, én nem vagyok túl, nem dolgozok túl gyorsan. Én a rumos kólámat hamarabb fogom befejezni Generally szerintem. speaking, you're finding that the units have a bit more health. Az The way that their immunity to rend works has changed a little bit. So generally their normal saves are a little bit worse, but you can now bolster them with things like all-out defense. And their eddig ward nem így saves volt. across the board are 5 up or better. Most már jobb a ward szívük, viszont az alapmentőig gyengébb. Mert eddig ignorálták a rendet. Ó, brand new coming out with this Lord game, Vitriolic. Lord Vitriolic. This is a very disturbing creature. In life, Szóval eddig it was ignorálták a something rendet, like de minden a pozitív-negatív save módosított, tehát all-out defense nem lehetett rájuk rakni, most már Most már lehet. lehet, de az alapmentőjük rosszabb, warcívük jobb. Róluk most azt mondja, hogy életében ő méregkeverő volt. Ez látszik. Vagy kémia tanár. Vagy mind a kettő. Csak aztán jött Nagas, és azt mondta, hogy I'm Breaking Bad, és ez lett belőle. Yeah, so he's got some very fun rules. So basically, you can see his rack of potions on his back there, and the way that Inni azt írja, hogy hisz benned, és all in a nemre, hogy nem fogod befejezni. You've got two options on how you do that. You can either just chuck a bunch of random potions at the enemy and roll some random things to see what happens to them, or you can Igen, Richard, hosszú lesz az út még, az káosz törpékig, az lesz az utolsó, amit bemutatnak. Mindig a legérdekesebbet kell a legvégére adni. taking away some of their advantages, all the way through to stripping ward saves. That one looks it's a really good little problem-solving unit, so you can go, right, what enemy am I facing? Egyébként a Nighthaunt figurákon látszik, hogy a GV-nek mennyire mesteri figura faragói vannak, hogy már eladják nekünk az 54. üres lepedőt. Igen. Különböző kiegészítőkkel. Tehát, hogy ennyi üres lepedőt. Ez Spearhead, bocsánat, ez jól néz ki. It's just all the ghosts all the time, right? An absolutely brilliant box loaded with everything. Tehát elkérnek értük ugyanannyit, mint olyan figurákért, akiknek a közepe nem légüres tér. Yeah, it's very cool, and obviously a great place to start a new Nighthaunt army. Yeah, absolutely. Those things were cool, They're cool. but there's a lot of people here who have been holding onto their hats really patiently, hoping that we maybe, show them something they've never ever seen before. Káosz törpékre felkészülni. Why don't we start with this? Szép estét mindenkinek. Pull. Hello! Hello, hello! Mégse kellett olyan sokáig várni rájuk, vagy már véges a stream. Bullseye. What Ez egy elég hirtelen vágás reveal. volt. Eddie, I know you're super excited. Wow. I am very excited. This might be my new Age of Sigmar army. These are the Hellsmiths of Hashut. Hellsmiths of Hashut, a legújabb sereg az Age of Sigmarban. Nagyon rámennek erre a pokoltűz hangulatra, ahogy látom, de nagyon jól áll neki. És a klasszikus, ősöreg káosz törpe dizájnt vették elő. De mégis azért megújították. De nem goofy. Ez nagyon betyárul néz ki. Ez egy army set, ami egyben egy spearhead is. The rules are great, the lore is great. I love absolutely everything about them. Ez nekem Let's dive into the miniatures. Ez nagyon sok mindenkinek fog problémát jelenteni. Let's talk Ez about nagyon menő why ez a they are. sereg. These Steve írja is instant buy. Mester is. A pénztárcám! Holds or they took to the skies Oh or whatever. boy. Not these guys. But not so the Zardron. Igen, Mester, ez Sigmar. Az a baj, hogy ezt a karakter és a bika instant eladja. They instead turned to Hashut, an ancient and terrible Dwarden deity who taught them the ways of hellsmithing. Azt mondta, hogy Hashut egy Dwardin istenség, nem pedig azt, hogy démon. És ő tanította nekik a kovács mesterséget. Infernal cohort with Hasutita lándzsák. They are the core ők az alapgyalogságuk.
They are an elite. Oda nézd a zenész, az milyen ott hátán viszi az jobb felső sarokba. Az ott Porky. Porky. Spears. Each of them has got like a glowing orb in it that contains imprisoned, ground down, reconstituted demons. A lándzsáikban az a világító rész, az ledarált és újrahasznosított démon essencia, ami ott a lándzsáik végén van, és ez ad erőt nekik. Azt a mindenit. Ez be kell. Decided to weaponize them into a fuel to power their war machines, their weapons, and their technology. So that green glow, as you say, is ground up demon juice that is powering the demon energia. Yeah, it's so cool. Things to talk about within Azt this tudod mi? Obviously you've got like a Monster. You see, Monster energy drink. Which is like this weird combination of the bare-chested Duardin and a hobgrot carrying a massive gong on its back, and obviously a standard bearer. It's a two-for kit. Aha, dupla kit, kardos lándzsás, meg egyebek. A lándzsákkal vagy kardokkal is fel lehet őket szerelni. Ez egyébként manapság már ritka, hogy két külön profilja van a fegyveropcióban. Nem biztos, hogy két külön profilja lesz, csak kétféleképpen építheted. Még se két külön statline lesz. Lehet, hogy két külön war scroll lesz, csak egy dobozban építed. Igen, úgy értettem. Igen, Richard, Hasut egy kisebb démon volt, de az előbb itt Eddie és Edem azt mondták, hogy Duardin deity. Ami egyébként simán lehet, hogy egy démon magát Duardin istennek álcázza a Sigmar világában, és ezek a törpök azért álltak át hozzá. Az simán lehet. This is my favorite War model within Despot. It's a great hat. It might be my favorite of the Hellsmiths. It's just so good. Tudod, milyen vibe-on van ettől a seregtől? Kicsit ilyen... Carrying an enormous warglaive, which is glowing. Ilyen Burning Legion. Kicsit igen. World of Warcraftos Burning Legion. Abból is inkább ez a de lehet, hogy a felengő része. Violence, and also through just ensuring that everybody around them knows that they are the nastiest, toughest of all of these. És megtartották ezeket a bizánci szakállakat, a nagy sisakokat, amik kalapnak néznek ki. A bika szarvas részeket, szimbolikát, tehát ez mind az eredeti káosz törpe figurákból származik. Geruszhund már most várja róluk a lore videót. Hát figyelj, ahogy most állnak a dolgok, előfordul, hogy mindkettőnk fog venni abból a... Tipre fogok venni egy ilyet. És akkor videót is muszáj lesz csinálnunk belőle, de hát nyilván ez... Nekem az Age of Sigmar a gyengébb. Nekem amit tetszik Age of Sigmarból, azt beszerzem. Ez úgy kb. Minden. Majdnem minden sereg. Ott a kő, de neki nincs akkora kő. An interesting subpoint. They see themselves as almost the paragons of pure order. Igen, ő pici kövön áll, nem annyira kemény sávú. Látod, nem is nevesített. Like order from chaos. Aha, ők magukat felsőbbrendűnek tekintik, mivel szerintük a káoszból teremtenek rendet. Yeah, absolutely. Also within this spearhead is just this Dominator engine. Ez Spearheadbe, ez. Mondom, nekem ez a figura eladta. So here you can see the immolation cannons. This is a enormous metal creation which is animated and powered by this demon energy roiling into Monster Energy drink-el, ha megy. Az a baj, hogy ezt olyanra kéne kifesteni kicsit, mint a Burning Legion. Tudod, az a fekete szóval... A fel Strider. That kind of like green into purple fire is such a beautiful sort of aesthetic. This is az, hogy ez egy metalik sereg lesz, és rohadt gyorsan lehet megfesteni. Ez így van. Jó, mondjuk a tüzet szépre megfesteni azért. Igen, Mester Spearhead is lesz egyben. Képzeld el, hogy ez jön veled szembe Spearheadben. Vagy ez. Armor save, which in Age of Sigmar is almost unheard of. It has loads of wounds, it hits really hard. The combat version, Felriver, közmester, igen, the shooting version is what you want if you want to wade into the middle of an enemy army and just set. És akkor ez is azt mondja majd Spearheadbe, hogy szia uram. Like a lot of the stuff in the Hellsmith army, their kind of army mechanic allows you to harness a demon power on specific units, so you can bolster the power of it. And on these, it's particularly devastating. Fantastic, and we're still not done. Still not done. Na, nézzük, mi van még. Hát az ágyú. Azt hittem, hogy jó. Aha, ez is Monster Energy drink-el megy. If you cast your mind back, if you're old enough like me, to the world that was,
the Chaos Dwarfs were renowned for devastating artillery, particularly igen, ezt mondja is Eddie, hogy Eden, bocsánat, hogy régen a Káosz törpék a tüzérségükről voltak híresek az Oldworld-ön. Deadly in the game. Yeah, bevallom, eddig annyira nem érdekelt, hogy milyenek lesznek ezek a törpök, meg örültem, hogy lesznek, de eddig nem voltam ennyire izgatott irántuk, mint most. Most, hogy láttad, milyen jó a Spearhead. Igen, ez most már őszintén, így, hogy most csak meg tudom ezt venni, és az már a Spearhead, ez most őszintén nagyon csábító. claim to being one of the most devastating shooting armies in the Mortal Realms. Well, let's talk a bit more about that, because I think we have változat is, rakétás. Régen is volt rakétavetőjük, és ott is ugrottak ki kezelni. Az ágyús nekem jobban tetszik, de ez is meg. Yeah, so this is a monster killer, right? So where your other war machine is the thing to take out blocks of enemy infantry and kind of massed formations, this is your... They have one big monster that I want to be dead. You can fire this at them. And this, with a fair, with decent rolls, will take out a monster in a single volley. Yeah, you're firing essentially a demon energy imbued bolt the size of 2 Dwarden, stood sort of head to toe. Yeah, it's grim. This launch set also includes a battle tome. It also includes all of the war scroll cards that you would want to have with your collection. It's the perfect jumping on point for an all-new health. Hát csak kérdés, hogy még lesznek-e hozzá amúgy unitok, mert... Biztos, hát ez nagyon kevés lenne. De nem biztos, hogy megmutatják nekünk. Hát nem biztos, hogy most igen. Na mi Ó, de ne kapunk még. Ó, Kentaurok. Rázsló. Jézus! Azt a mindenit. Menő. If the launch box wasn't awesome enough, they will be followed shortly thereafter with all of those incredible models that you just saw. Az a tereptárgyak lesz rounding out the force into a really substantial and impressive ez nem, ez egy karakter. Yeah, immediately out of the gate you have almost a full army offer basically of stuff. And we start off with one of the classic units of Warhammer returning. Bull Centaurs have been part of Warhammer for I think almost 35 years. I remember being charged by these when I was like 13 or 14. In the classic red with green bases back it was in the day. But this is a heavy cavalry unit. They are basically the experts at riding down enemy forces and crushing them under their hooves. They hit very hard. They're well armored. These are the sort of manifestation of the power of Hashut in kind of form. The Dwarden here have kind of warped to be more like to their ancient ancestors. Monster Maces. I thought was really striking, which is Hashut's whole thing is like trampling the mortal realms underfoot. Right? He's the Dwarden gods sort of inherited a different realm, and he gets stuck with the realm. So there's loads of really great lore in the new battle tome, and one of the things that comes out is the idea that there were the ancestor gods of the Dwarden, and Hashut was almost like one of them, right? He was like one of the pantheon, and he was given the realm of beasts, and he sort of felt that almost like an insult, right? Like I don't want the realm of beasts. So rather than trying to kind of be harmonious with it, he decided to just trample it flat. So all of his incarnation of beast power is in the form of trampling, in the form of kind of harnessing and Hashut ebben az univerzumban egy törpeistenség és nem démon. Az ősi törpeisten Pantheon része volt. Így van. És ő kapta meg Gurt, a bestiák birodalmát. És ezt egy nagyon személyes sértésnek vette, hogy ezt a vad és ocsmány birodalmat kapta meg. Ezért el akarta törölni gyakorlatilag. Ahelyett, hogy megpróbált volna megbékélni vele és harmóniába kerülni vele, inkább úgy döntött, hogy legyalulja az egész. Ez jó kifejezés. Ezek pedig az Anointed Sentinelek, ez egy dual kit lesz szintén. És és úgy látszik, hogy Hashut hangulatának ez lesz a fő tematikája, ez a lerohanás és ledöngölés. Viszont akkor ez azt jelenti, hogy ez egy olyan káosz frakció, ami nem a káosz Pantheonhoz tartozik. Igen. Infernal Razors with Blunderbusses. And if you Monster launchers. Long enough in the beard, you might remember Chaos Dwarf blunderbusses from yesteryear. The absolute terror of Warhammer Fantasy 6th edition, I think. Yeah, it was diabolical. And these are
a very dangerous shooting in their own right. Again, they're harnessing that sort of demonic power to operate their weapons. Természetesen ők is démoni energiával működtetik a... Igen, Garus mondja, hogy a Monster Energy-ből szerzik be a taurint. Gyakorlatilag ez az én frakció. Tehát, hogy ez two really powerful units. So the blunderbuss is not much to choose between them really. They both do a great job. Flame hurlers, lángszórók. Nagyon rég láttam már ilyet, hogy majdnem minden dual kit. Kicsit ilyen tiranidással. The thing that really makes them is that through the army rule mechanic, you can power them up. Hát lehet, hogy most úgy döntöttek, hogy ezzel akarják megúszni, megspórolni a dolgot, és igazából ez jó. Nem panaszkodom, véletlenül sem. Absolutely horrific. So if the enemy is like charging your big unit of de ez alapvetően nem annyira jellemző a Sigmárra. Nem. Van, de nem jellemző. And whole units of armored infantry and stuff like that. Yeah. They are very, very good. Yeah. Now everything we've shown you really is quite elite and high value. Get ready for the other end. Yeah, exactly. But what if you want some Hogrot vandálok. Tehát, hogy nagyon erős Hogrot jelenlét lesz. Igen, ugye a régi lore-ban ők készítették a Hogrotokat. Between the Hellsmiths of Hashut and the Hobgrots, who sort of bolster their ranks. Hobgrots are also really into doing awful things and desecrating the world, and so they exist as almost like a vassal state within the Zardron culture. Aha, tehát a vazallusai a káosz törpéknek. Úgyhogy most már káosz törpének lehet őket hívni? Hát hasonlítek. They fill a really interesting niche in that they are maradjunk faster than ennél. Hellsmiths and they can scout, right? They absolutely can. So the way these guys are going to fit into your army, most of your force is going to be very good at shooting, but relatively slow. So you're going to az ő feladatuk lesz az, hogy előre nyomuljanak az objektívák. Operation Meat Shield. Igen, mert hogy a törpök nagy része az kifejezetten lassú mozgású They will lesz, ami absolutely be used to things like trying to take a charge from something so you can set all your other units up for an amazing round of shooting, or to charge them with bull centaurs or something like that. Kivéve a hasutiták, mert azok meg nagy távolságról tüzérségükkel. In the kind of Cruel Boys force, but these are armored and equipped by the Hellsmiths themselves, so they've got slightly better armor maybe than the ones that none of that sort of eldritch power in the weapons though, not for these. Igen, ők nem kapnak a démon monster energiai erejéből. Let's look at some of the heroes that join the faction. This is the Demon Smith. They are the ones who do the hellsmithing, I suppose it's fair to say. Ők facsarják a monster kicsit ilyen guldános. Igen, nekem is egyből guldán hangulatom lett tőle. Ha lesz ilyen figurám, ő neki az lesz, hogy guldán. És direkt zöldre festem a bőrét. I don't know what stone like that is. obsidian jade. Yeah, exactly. With like Val runes. I think his lectern is animated. In a nutshell, How good is that paint scheme though? Whoever painted that in the heavy metal team, well done. Yeah. Well done, guys. It's just stunning. Igen, azért az a wet blending azon a füstön nagyon túl. Igen, az... Igen, Mester is írja, hogy konkrétan guldán. In game terms, they do a particularly useful thing, as well as being a wizard, which is obviously great. They can heal your war. Most erős készítést érzek, hogy vegyek egy csomó ilyen törpöt, és ilyen orkosra fessem ki őket. Go over and put the power back into them, sort of thing. Yeah, this kit has another option in it. No. It also makes an Ashen Elder. We showed you the anointed centaurs, who are the ones who guard the holy sites. Az előző lesz egy wizard, ez meg egy priest. The holy sites. And you can see that petrification has started to happen to his skin. The older a Hellsmith gets, the more they start to become like stone. Minél idősebbek és minél többet dolgozkodnak a démoni energiákkal, annál jobban elkezdenek kővé válni, és ez ennek a figurának a bőrén már meg is kezdődött. I like his staff. I'm just going to eulogize about how beautiful it is. The smoke makes it look like a beard. But you had a fascinating fact about the hammer. Yeah, so there's lots of things that are really fun about this miniature, but if we go to the hammer particularly, there's not a lot of hammers in the Hellsmiths of the Hashut, and one of the reasons is that hammers are actually seen as a slightly profane symbol to the Hellsmiths because they remind them of the other dwarven ancestor gods. Kifejezetten megvetik amúgy a kalapácsokat, mint kiderült, mert a másik törp Grungnira emlékezteti őket, így nagyon ritka a kalapács hangulat. Akkor mivel kovácsolnak? Fejjel. So if you're a Fire Slayer player or a Caradron Overlord they hate this guy. Like, pick on this guy the most, right? The Caradrons and the Fire Slayers really do not get on with the Hellsmiths. Like there is a lot. Igen, a Fire Slayers és a Caradronokkal nem jönnek ki túl jól. There's also another character we should talk about. This is Uraktar. He's the first demon. Ő már nagyon kőszerű. Back in that ancient time,
when Akkor ők a kőszívű the törp Hellsmiths fiai. needed to Köszönjük learn több to fia, igen, survive. köszönöm. Menj ki a szobából, légy szíves. És ne gyere vissza, Of amíg el nem humans gondolkoztál from azon, mit Asher. tettél. He is truly ancient and abominably powerful. You can see how that Nyilván nem manifests így néz ki, his, de ezt a figurát on the több back, gyorsan like ki lehet festeni. deep trenches of like Igen. rock starting to form Vossal, out of his meg a flesh, dry brush-sal, a horns mighty dry erupting from his brush-sal. skull. He's mounted on an enormous infernal Neki azért, mert tiszteletre like méltó infernal köve van. Taurus. Just centerpiece written all over him, incredible spot within the lore. Wonderful. Yeah, very, very cool miniature. It's a 2-for-1 Ez ugye kit szintén as well, which is really cool. It úgy also még makes szebb. your demon smith on Infernal Infernal Taurus. There's a bunch of options on Igen, this ugye a kit as well, nevesített which és is a nem amazing. nevesített, ez azért I gyakori, hogy actually így can't duál wait ki to a see what karaktereknek a Pink kitje, Yeah. It is hogy egy just nevesített és asking egy for a sima. beautiful colour scheme. You can imagine this De in régen a like beautiful Forge-World-ös non-metallics káosz or törpék metallics or között glowing volt runes ilyen or Winged kind of Taurusos petrified rock nevesített or something karakter, else, but de ott azok egy ilyen again, that kind of démon manifestation of bikák Asher voltak, has, ezek meg ilyen never decided Demon to engine use bikák. the Enginek natural gyakorlatilag, materials, igen. right? It's always going to be industrial in some way or made out of iron or metal or stone or Yeah, something like and that. the only wood on the base is like burned. Igen, Burnt az azok a, is azok a cinder, kiégett You can imagine walking fatörzsek through a nagyon jól forest néznek ki a just like talpon. that. Yeah, should we take a look at some of the models in the flesh? We've got them here in the room with us, and we can give you some sort I've of got a sense ourselves of a their little form. lineup. Pretty good. Here is my personal favourite. You have the War Despot. You can see he's a very chunky-looking Duard, and if I stick this infernal razor next to him, you get a sense of. Sorry, I'm just making your life harder with the camera there. Perfect. You can see like bigger in stature, more powerful. Moving along, you have the Demon Smith and the Ashen Elder. Teeny tiny little hobgrot on the end of the line. Really quite sort of scrawny, just perfect for subverting to your will and getting through your The daily thing, work. just for kind of scale purposes, that's the same size more or less as the hobgrots that currently exist in the Cruel Boys range, so you get an idea of the size. Much larger. We have the bull centaur there, so you can see that the power of Hashut sort of coursing through that guy. This is a fairly large cavalry miniature there. It's like on a scale with some of the kind of I guess like Agrodon sort of size, that kind of. He's big. Igen, Bazsi írja, hogy érdekes, hogy a káosz törpék visszatérnek a régi klasszik törpékből, meg semmi sem maradt az OS-ben. Szerintem ez csak idő kérdése. Szerintem előbb-utóbb lesz dispossessed sereg. Én hiszek benne. You can have a few of these in your army as well. There's a few different options for kind of heads and things. So I certainly expect to see a few of these. A törpék nem adják föl, makacsul ragaszkodnak. Yeah, let's get one of those. We'll get to the main event. So if I squeeze some of these guys We're running out of the way. space. There's too much stuff in this release. It doesn't all fit on the table. I don't think anybody will be complaining. There we go. So you can see the two war machines. Again, these have got like really lovely little dioramas on the back, so you've got multiple characters sort of és azért annyira nem nagy az a bika, de nagy. Like Absolutely. funneling the demonic power into the engine or stoking the furnace and that sort of thing. A little bit like the Leagues of Votan artillery we saw before. These are just like. Ja, ez most kifejezetten törpös preview. Leagues of Votan, káosz törpe. Eddig nagyon töpörödött törp review. So I mean, this is it's a fairly big towers above even the Dominator engine. There we go. Just exceptional. There'll be loads more pictures of this on warhammercommunity.com, and you can see it all in more detail. There's probably some bits and pieces of information that we left out. We need to move on. Yeah, we need to get right. That was Before very cool. Very cool. Before I do, one more thing. I'm aware that lots of people in the chat might be keen to know about Warcry and whether or not Warcry is relevant here. The Warhammer Studio team are going to publish rules for using Hellsmiths of Hashut for Warcry when they release. Yep. So keep your eyes peeled on the Kapnak Warcry szabályokat. Egyelőre még nem kukázzák a Warcry-t, ez már szinte biztos. In Warcry, in your games. Yeah, so not only will there be a full new hát, vagy ez egy búcsú ajándék. There will also feature an entire new faction in Warcry as well. Yeah, but, and also... Yes, it would be nice if we segued seamlessly into the Warhammer Underworlds. So welcome to Spitewood. This is an expansion for Warhammer Underworlds. It's the scene is essentially you're in the Spitewood. You have Kétfős kezdődoboz, Underworlds, Spitewood, Expansion. Against
Tehát nem új starter, hanem a starter setet egészíti ki. Néhány hasutita. Yeah, there's a strong rivalry in Mortal Realms between the Hellsmiths, who are all about, like, as we say, trampling nature on the foot, and the Sylvaneth, who are all about protecting nature, and the Kenothi are a particularly kind of warlike aspect of that, following the kind of absent hunter god, Kurnoth. Nekem a Sylvanethből ez a Kurnoti vonal tetszik igazán. Here you can see the two warbands. So this is an expansion, as we say. Hát ezek gyakorlatilag ilyen karaktermodellek. Gyakorlatilag ott van Styx. Ott van Styx. Styx menő. The Blood of the Bull is the Hellsmiths unit. Blood of the Bull. Bottom left-hand corner, you have a war despot. Her army advancing into the Spitewood. Egy női war reversal. So she's regrouped with her sort of remaining warriors, her inner circle. Igazán. Akkor egy despotta. Reinforcements before she can raise the place to the ground. Ez a női verzió? Nem tudom. The other warband. Yeah, and you've got some great archetypes in the mix there as well. I particularly like the Hobgrot. Ezek faszok karaktermodellek, valaki nem akar egy egész sereget, hanem pár káosz törpét festegetni. Hobgoblins from Warhammer Fantasy Battle, and there was a unit called Throat Cutters, I think it was, or Throat Slitters. He is basically a homage. Hát azt a bocit tényleg vicces lesz szállítani, de úgy általánosságban manapság minden modern GV-t, ezért kell mágneses táska. Igen, azért a Sigmarnál kifejezetten imádnak olyan figurákat csinálni, The other warband in this set rémálom szállítani. Well, there we go. Kurnoth, Herald. There's three of them in Ezek nagyon the szépek. kit. They make these Igen, ezek jól néznek thing ki. to point out with them in terms of like their rules and how they play. Remélem, hogy ez azt jelenti, hogy amikor jön az új Sylvaneth Battletome, akkor ilyen Kurnoti unitok lesznek benne. Their woods. And so while they're in their own area of the board, if you're an underworld player with sort of mechanic, they're better, so they're better at depending on their objectives. Csak rosszat vágtál le. They're quite a fast warband, and usually you expect that to be quite aggressive, but your bonuses are for defensive. Yeah, so redeploying, fighting in different areas in your own area. And I love these miniatures. I think we've seen Kenothi in Mindegyik keretből 2 volt, és mindegyikből adtam egyet. I think this is a phenomenally cool looking warband. I looked at them too long, and I'm really disturbed by their gemstones glowing in their belly. You don't like the glowing belly buttons? Something about it, man. I dig it. I dig it. I'm here for glowing belly buttons. So there we go. Awesome stuff also for Warhammer Underworlds. What an awesome set of releases for Warhammer Age of Sigmar. And 10 years of Warhammer That's Age of Sigmar a really fair well. point, yeah. 10 years ago this month, we saw the arrival of the Mortal Realms, the birth of Warhammer Age of Sigmar. And we're going to be sort of showing over the coming year a whole bunch of interesting things. Igen, ők is megemlítik, hogy már 10 éves a Sigmar. So if you enjoy Warhammer Age of Sigmar, you're in for a good time. Yeah. It's taken the Hellsmiths a long time to get here, hasn't it? Yeah, but then they are only még egy ilyen egyesített doboz, régi Underworlds warbandekkel. 5 more things to talk about. Természetesen Sons of Belmore nincs benne. Move along the sign. Szégyeld magad. De ez Order, tehát akkor lesz Death, Chaos, Destruction. És ha egyben se lesz benne a Sons of Belmore, én... Most már megrendeltem őket Kínából, most már ne legyenek műanyagból. Legyenek, mert nekem kell. Igenis legyenek. Ide nekem a Sons of Belmore-omat. Ott van! Ki akarja velem elnegyedelni azt a dobozt? Ki akarja velem elnegyedelni azt a dobozt? Nekem csak a Sons of Belmore kell. Megszívtad. Kikér Rikaszt kínai Belmore. Majd kisorsoljuk valami ajánlásnak. It's delightful. To play with them, you would need to pick up this, which is the Warbands of Spitewood. Contains all the cards. Kártyapakli, ugye megint jön egy ilyen válogatott régi csapatokat tartalmazó ilyen boxok. Ezek azért jók, mert hogyha régen nem tudtad megvenni ezeket a warbandeket, és most már nincsenek forgalomba, akkor be tudod szerezni. És ugye a Sons of Belmore-t azt mindig sírattuk a manóval, mert egyetlen egyszer jelent meg egy kezdődobozba. De egyébként, ha megnézed, még most sem kerül kiadásra külön, az az egyetlen Underworld Warband, ami sose került külön kiadásra. Mert most is csak egy ilyen 4-es doboznak tagja lesz. Yes, loads. People are very, very excited to hear about the Hellsmiths joining Warcry. That'd be really cool. Fantastic. We're really pleased because úgyhogy már most előre mondom, ha valaki akar társulni a csomagra. Sons of Belmore azok a Berogard Underworld Warband. So presumably they come from the Chaos. Hamari voltam minion, hát figyelj, már évek óta vártam rájuk. Mondom, már most már úgyse fognak megjelenni, akkor jöhet. Én látott, türelmes voltam, és kifizetődik. Igen, Tibornak csak a rák kell.
Csak a rák! Nekem van egy rákom, tehát hogy én vettem azt a dobozt. A szívünkben nem is tudjuk, hogy az volt az év minie. Szerintem Old World már nem lesz. Szerintem az ennyi volt. Az ennyi volt, igen. 40-kára mondták egyedül, hogy még lesz. Meg Kill Team nem volt még, meg Black Library nem volt még, meg Legion Imperialis, meg Horus Heresy. Még nagyon messze van a vége ennek a streamnek. Úgyhogy van időm befejezni a... Be fogja fejezni, Imi. Attól tartok. Jó, ez csak 3 Wargeist, szóval... Mindjárt kezdek meg cigizni is, úgyhogy nem biztos, hogy befejezem. Nice. So how does Hashut fit in with the Chaos Pantheon? Really badly. Yeah, it does not play well with others as a recurring theme, really. Minyon azt írja Manó, hogy az egyik Wargeistnak a kezei egyik felfelé, a másik lefelé néz. Igen, közben rájöttem, hogy igen, így működik, de köszönöm, igen. Nem, Blood Bowl és Warcry meg Middle Earth nincs, Richard. Azok nincsenek. Ez így furának nézett ki, de igen. Blood Bowl-ból nagyon ritkán vannak új megjelenések. Middle Earth-ből is, és hát a Warcry meg tetsz halott egy éve. Horus Heresy. Horus Heresy. There are a multitude of ez mondjuk jó. És Scorpius Missile Legions Imperialis. It's all tanks. Tüzérség. So if you're a treadhead, settle and we'll take you on a tour. Scorpiusok, az kell plastic kits ez jól néz ki, ez that make szuper. some really interesting additions. Még ilyen Whirlwind nincs nagyba. On screen now you can see the Whirlwind and Ilyen Scorpius nincs. set. Whirlwind nincs, csak Scorpius. Of those, 4 of each. And so if you want to just rain death Gondolom más a rakéta, amit kilő. This really is a wonderful Mondjuk way to do it. elméletileg most nincs is profilja se. Rhino chassis, as Vindikátorok. Ó, az is hiányzott már, igen. Essentially, what's the biggest gun you can stick on a Rhino? Oh, ez biztos Demolisher lesz. What if I want an even bigger gun though? Igen, ez Demolisher. Le lehet rombolni az épületeket. Igen, that's exactly it. És ez is biztos Demolisher. Ez is Demolisher. It's even bigger and more dangerous than the Vindicator. And you get like a nice guy with a flamer just warming things up and making sure that everything goes according to Is he contributing? Like, by the time you've been shot by that siege gun, how much of a flamethrower do you really need? I imagine he's just like baking off what's left, you know, maybe, drive through and he's like, you're getting some. A Scorpius anti-aircraft jármű. If you want to blow things up a Scorpius? maybe there's a squadron that offends you. Nem anti-aircraft. Az nem Cerberus heavy tank destroyer squadron. Manó azt mondja, nem, én nem tudom. These are firing turbo lasers. That guy is offering you a fist bump. It is a wonderful time to be driving tanks over the enemy. Yeah. Some debate in the office as to whether it's a heavy tank destroyer or a heavy tank destroyer. Yeah, exactly. Let us know in the chat which one you think it is. Do you think it's a heavy hát tank meg lovagok meg titánok ellen is jó lesz. Possibly both. Possibly. The heaviest of all of the tanks. Farkas? So heavy, it's super heavy. Mastodon! Tudod, mit jelent? Hogy lesz plastikban. What if you want to just hogy előbb nagy volt, és utána össze is borították? Open your gates and a file létezik. Having leveled the walls with a melter array, then this is the way for you to do so. Ebből kell 12. Esküszöm, hogy ehhez volt a legkevesebb reményem hozzáfűzve, és eddig baromi jó ez a Legion Imperialis bejelentés. Nem vártam semmit igazából. Nem vártam semmit, és nagyon elégedett vagyok. Like standard Warhammer 40,000 scale, it's beautiful. It's still beautiful at small scale, it's just little. Bizony, plastik mastodon, ezt is megértük. Those kits, ez mi? like loads and loads of tanks, the treadheads rejoice. Ebben lesznek a profilok. In fact, all of the rules for all of the units in Legions Imperialis. Minden unit. Na, vehetünk még egy libert. Jó, hát. One place, if you've got a copy of the core rulebook and got a copy of this, you are ready to. De ez még így is csak összvisz két könyv az Imperialishoz, tehát. Hát gondolom azért, mert benne lesznek az új unitok is, meg ugye eredetileg az alapszabálykönyvben volt benne az összes unit, plusz ugye kampánykönyv, és ebben most mindent összefoglalnak. Hát erre nem lesz szükségünk, nem. Már nyomtattam magunknak 3D nyomtattam. Jó, hogy van, tök jó, de én már nyomtattam magunknak. Ami a kezdődobozban van, papír, ilyen kinyomható tokenek, azok borzalmasak. De én már nyomtattam. Ez mondjuk lehet, hogy kelleni fog. Már nyomtatunk ilyet is. Mondjuk ilyet is nyomtattunk már. Belamináltunk. Van egy csomó, be is lamináltunk. Kicsit elkéstetek, GV. Just done a cracking job of making sure that, like, the rules are accessible, you can get hold of them. It's really fun time. I'm very impressed. Yeah, kind of compiled a lot of stuff together into a much more convenient way of... Ez egy tök jó Legion Imperialis. Ez nagyon szuper. Ezzel én tök elégedett vagyok. Ez tök szuper. Mastodon tudja, hogy venni kell. Te Mastodonból annyit hozok, amely belefér 2000 pontba.
There's more stuff set within the Age of Darkness. We teased these in the Saturnine preview, but we have the Mark II Assault Squad. I think we showed one before, didn't we? We did, yeah. I absolutely love these. So this is the new Mark II. Ennek a Kristóf most nagyon örül. Kind of one of the more brutal looking. De ebből is kelleni fog. And these guys have ramped még akkor is a kiadásnak egyik nagy vesztese. Trollenor mindenképpen ajánlom a Legions Imperialist, mert az egyik legjobb játékra. Igen, kifejezetten ajánljuk, mert nagyon jó játék. Oda néz, arra a pisztolyra, dizintegrátor pisztoly, hello, és egy csomó chain axe, plastic chain axe-ek. Even has heavy chain axes for extra clout. Think of them as slightly slower than chain axes, but they have a more dangerous. Sorry, chain swords, but they have a more dangerous effect. Absolutely. Ez nagyon menő. Ebből kellene fog. Ez már... Ezek iszonyat menően néznek ki. Ez kelleni fog. És azt hiszem, hogy lesz veterán Assault Squad. Lesz, hát profil van, igen. Profil az van. Or you can just nagyon get menő. them from the upgrade kit. Mondjuk az ugye volt az eddigiekhez is, de ez egy kicsit másfajta pajzs, ez egy kicsit ilyen római, inkább görögös, igen. Meg ez a klasszik jumpek, ezek a rohadt nagy rotorokkal is. Ezzel a komikusan nagy rotorokkal. Heavy chain axe. Ebből lesznek a Raver agresszorjaim. Spoilernek lehet adni? Mit? Chain axe-et? Persze. Akkor azt is tudsz belőle csinálni. De én Reaver agresszorokat akarok belőlük csinálni. Sokat. There's more coming as well. We previewed the Journal Tactics. Már most be van jelentve a available to második order right now. In fact, all taktika. of Saturnine is available to order right now. There's a new journal tactic on the horizon. It's called the Forges of Saturn, and this is really all about Vulcan's gift to his brothers through the Saturnine project, and so it focuses very heavily on all of those Saturnine unitokra fókuszál. That we've seen in the Saturnine. A Command Squad ebbe lesz. Valószínűleg. De ez ugye konverzió, ezt mondták. Hát ez gyakorlatilag a karakterből csinálgatták össze. Igen, mondja is. Tehát még mindig támogatják a konverziót, csak nekem az a baj, mert azért nem fogok tudni ilyet csinálni, mert én a Saturnine Praetoromat Axe-al és kalapáccsal fogom összerakni, mert lehet. Vegyél még egyet. Amúgy én Excel fogom össze. Te jól néznek ki, That's the Thousand Suns guy on the far left there. Saturnine Centurion means that you can now have like Tons of Horus. Thousand Suns-ba de jól néznek ki. Saturnine styled army if you wanted to. Befújt feketére őket, kérlek. Erről nem beszélünk. Szerintem ezek is lesznek majd Legions Imperialisban előbb-utóbb. Hát végül nem azt jelentették be, pedig erre tippelték. Valószínűleg nem akarták elvenni a hype-ját. De jól nézel ki. There'll be lots to enjoy, and we'll tell you more about it. Saturnine Centurion. Yeah, there's some really interesting stuff about how the different legions have sort of embraced it. So az lesz valószínűleg ugye a Bajorra taktikában is. Igen. Put all of their psychic pilots. Ő is egy konverzió. The word bearers immediately crammed it full of demons just to see what would happen. But all of the legions, to some extent, have recognized the lethality of Saturnine. Fú, ne is mondjátok. Igen, ebből inkább most nem menjünk bele, bocsánat, hogy felhoztam. Right. We're still not quite done in this sort of area of the timeline. Szevasz Dominguez, végre hazaértél. Dőj hátra, tölts magadnak valami italt. There is a new mega series on the way. This is The Scouring. This is book 1 called Ashes of the Imperium, and this kicks off a multi-book, multi-author. Az első Scouring gyűjteményes kötet. Ashes of the Imperium. It's a perfect title. The Horus Heresy has ended. The Emperor. A Horus Heresynek vége van. Folytatódik a Horus Heresy, csak Scouringként. What happens next? So this series begins essentially at that premise, and here we have a very understandable confrontation between a battered and damaged Rogel Dawn and Rabute Gilliman, who was arrived pristine with reinforcements. Hogy még mindig nem fejeztük be a Tuannál a Horus Heresyt, Siege of Terrát, de közben el kell majd kezdeni ezt is, mert a GV azt fogja mondani, hogy ezt is csinálni. Krisztiánnak is hello!
Oliver, miről maradtál le? Nagyon menő reveal-ekről, szóval mindenképpen nézd majd vissza. Káosz törpékről. Akkor össze fogjuk foglalni, hogy mi történt, úgyhogy... Káosz törpékről, votanokról, Legions Imperialis cuccokról. Remélem nem ennyi volt a Horus Heresy reveal. Szerintem nem. There are three principal themes. Theme number one is what happens with the Legions Astartes, right? They essentially caused all of this, or their brothers Breachert is ruined megmutathatták the volna. work of the Great Crusade, the Imperium. Az egy upgrade set lesz, nem? Igen, de attól még megmutathatták volna. Rendesen. For the traitor legions, the second of these sort of perspectives. Tehát gyakorlatilag az arról fog szólni, hogy miután Horus meghalt, és a császár az aranytrónusba kényszerült, hogyan szedik össze magukat. az eretnekek visszavonulnak szép lassan az iszonyat szemébe, és a életben maradt összekötő sorozat lesz a Horus eretnekség és a bestia háború. Gyakorlatilag igen. Mert mondták is, hogy főleg Dorn és Gilliman dolgaira fog koncentrálni ez a igen, sorozat. ugyanis Gilliman azt mondja, hogy Codex Astartes, Dorn azt mondja, hogy nem. és ebből majdnem egy újabb háború lesz. Aztán meg azt mondja, hogy na jó, mégis. Absolutely. And I think worth saying as well, this is absolutely, you can treat this as a self-contained series. Oh, yeah. If you have read all of the Horus Heresy from Horus Rising all the way through the full novel series and then gone through the Siege of Terror, first of all, very well done. There's a lot of books to read. Igen, azt mondták, hogy ha elolvastátok az összes Horus eretnekséget és a Siege of Terror végig, akkor először is szép munka. You can absolutely just jump in with Ashes of the Imperium and treat the scouring as a De azt mondják, hogy úgy írták meg, hogy önmagában olvasható legyen. Igen, tehát ez egy különálló kis plusz széria lesz. Nyilván jól működik, mint a Horus eretnekség utáni következő sorozat, de nem kell. I could not recommend enough of Valdor, Birth of the Imperium. Valdor tényleg egy nagyon jó könyv. The rest of the sort of Horus Heresy experience a little bit. És egy kimagasló Custodes. Like top tier Black Library fiction and might be a fun way to sort of whet your appetite for more Chris Rate. As we approach the release of this, we're going to have a full-length interview with Chris talking about Ashes of the Imperium and all of the care and consideration that's gone into it and the narrative that unfolds. Chris Wright egy jó író, szóval. De amúgy azt mondták, hogy ez több írót is... Hát ez is egy sorozat lesz, tehát alkalmazó sorozat. We're not done yet. We're not even close. We promised that we would return to the Grim Darkness. Akkor ennyi volt a Horus Heresy. Millennium. And we do now with 5 new Space Marine heroes for 5 of the first... Space Marine! Right, this is Vulcan Hestan. a model returning that has previously been in metal and resin and is now in neki taktikál lángjai vannak. A famed hero of the Salamanders chapter. A régi sisak, particular nagy mission piros is to pont, scour the régi galaxy dizájnú looking for sisak. the relics left by his Primarch, the namesake Vulcan. He wears some of those relics himself. So he is és ha bár ő nem áll kövön, ő akkor is menő. És még mindig iszonyat menő, ezt a adás előtt beszéltem a Manóval, amikor az Aquila pattern sisakot ötvözöd a Primaris sisakkal, aminek nincs fülecskéi vannak, még mindig iszonyat jó lesz. He is probably the most iconic Salamander's character that exists in Warhammer 40,000, and it's great to see him. Ez egy szép modell. Plastic. He has a couple of head options. Nem vagyok nagy Salamander fan, de both of them. Hestan már megérdemelt egy új He is only one of the 5. Ő mindig menő Next volt. up we have a very iconic and Lysander. well-known hero. Lysander, szép returning modell, in a new de... incarnation. Darnath Lysander, first captain or captain of the first company, I probably should say. Varrak most the Imperial üvölt. Fists chapter. Mert? He's been remade in the Emperor of the Imperium new Terminator style that we saw for the first time in The same Mert ugye Imperial in the recent one. Lysander, ez egy jó figura. Ó, és neki is van sisakos verzió. He has an enormous storm shield. He's carrying that incredible looking It might be the best storm shield in Warhammer. De tényleg jó az a It's shield. right up there, yeah. I think the Lion might argue with you, but we're talking top 3, right? És Varraknak megint igaza volt. Yeah, everything you'd expect from this iconic hero of the Imperial Fists chapter. Nice to see a helmeted option in there. Yeah, absolutely. They're taking the... If you don't want to paint a face, That's a Thunder sometimes you Hammer just want to get him on the battlefield nice and fast. yeah, I mean, if it wasn't yellow, I don't know, I might find it easy. Az ököl, ami markolja a sast és He is annak not a the only, balagát. there are 5 of them all It's a together. So free bird. next up we have Canok Var, a new character for the Iron Hands chapter. This is the
captain of the Averni clan. The equivalent to kind of captain of the first company. Úgy néz ki kicsit, mint az a in the same scale as japán inkáknak. Nem, mint az a nagy japán buzogány. Some really lovely little features on here, really leaning into the kind of Iron Hands lore. You've got lots of nods towards his technological know-how and their kind of alliance with the Adeptus Mechanicus. Abban volt igaz a Varraknak, Tibor, hogy a forrásai már beszéltek ezekről a karakterekről. Hogy Lysander jön, Vulkánhisztán jön, egy új Terminátor páncélos Raven Guard jön. Az még most jön majd akkor. Vagy mi a fene ez? Iron Hands, bocsánat. Raven Guard. Ez Terminátor páncél. Next up, and I think for many people this will be... És jetbike-os Whitescart mondtam. The model which fires your imagination, the Raven Guard. I absolutely love this guy. A fejet leszámítva eszméletlen jó. Nekem a fej is nagyon A fej nekem kicsit túl emós, de... Tehát ez a Raven Guard lényeg. Jó, de azok a toll ez iszonyat menő. Ez azért menő. Az a köpenyes, vagy mi ez, csukjás fej. Mert ugye Kaivan Shrike, ő csak átmenetileg volt Chapter Master. Nem vagyok nagy Raven Guardos, de ez menő ez a figura. Ez and this continues the tradition of having just an absolutely phenomenally cool looking Chapter Master miniature. Yeah, he's redolent in sort of the imagery of the Raven Guard. Servo hollók. Hát ez nagyon állat. Ez menő, ez nagyon menő. Secret runic script of deliverance. He's got feathers and fetishes. Look at those claws. He's got 3 head options. Lightning Claw is a Raven Guardos. Just tremendous centerpiece model, and I think the Raven Guard fans out there are going to be delighted by what he presents. And there's one more. És igaza volt. Saboden Khan. He is the first captain of the White Scars chapter. So he leads its first menő ez a jetbike. On this just mighty looking grab bike. Jól néz ki az a láncsa. It's got a ja igen, ekkora kővel menőnek is kell lenni. Hát ekkora kővel. Just the perfect embodiment of that. Ez azt jelenti, hogy primary jetbike unit inbound? Yeah, it's very cool. There's all sorts of beautiful Chigorian details on in there. Mert ez nem régi típusú jetbike, ez valami cool cucc. Reminiscent of some of their Heresy era designs on their dreadnoughts and things like that. We've got the model with us in a second. We're going to have a kind of a look at it, but there's some beautiful detail on the back. He's got kind of Chigorian shields and sheaths and decapitated enemy heads and stuff like that. It's just the most White Scars looking thing you've ever seen. It fits beautifully in an army if you've got lots of outriders and Saboden Khan. It's been quite a long wait for the White Scars to have a character on a bike, and it's well worth it. Had to walk, haven't they? So not anymore. Igen, Ádám, általában Varraknak a pletykái azok mindig. How do I get my hands on these? You say there's some questions to answer there. Sajnos igen. Ez mi az Isten? Ez egy combat patrol. Ez egy vicc, ez nem egy combat patrol. Komolyan ezzel kell játszani. Figyelj, nem veszi senki azt a transportot, valahogy el kell adni. He will be available separately not that long after the release of this combat patrol. Ez egy Na ez a különbség a Spearhead meg a Combat Patrol között, hogy a Spearhead normálisan meg van csinálva. Available separately, but here are the combat patrols that come out with them. So, you have an Imperial Fist combat patrol. Mondjuk ez egy egész oké, ez jó, ez teljesen rendben van. Viszont Lysander ebben nincs benne. Terminators and a command group, and it just looks wonderful. Next up, Iron Hands. Ebben sincs benne az Iron Hands, úristen ez abból a Fire Strike Servo turretből mióta megjelent, szerintem egy kezemmel meg tudom számolni, hogy hányat adtam el. Úgyhogy ez hátra van téve az a kéz. Hands chapter. The Raven Guard. Ez tetszik, ez fasz. Ez jól néz ki, de ebben sincs benne az új karakter. Mondjuk they're going to get in amongst it much faster. Az a derp suit az nekem sosem volt ez. Én szeretem. Ebben sincs benne az új karakter. Ó, a Mario Kart. Valahogy el kell adni ezeket a figurákat. Igen, a Combat Patrol dobozok egyértelműen degenerálódnak. But you know what? That is a lot. Mario Kart az undorító. Nekem amúgy a Fire Strike Servo tudod bejönni, de ez a Mario Kart. Kettő soha nem kéne belőle. Soha. I get really excited by transfer sheets. I can't do freehand to save my life, but I can stick a decal on with the best of them. Each of these will come with its Érdekes, hogy az egyikben benne volt az új nevesített karakter, de a többiben nem. Pedig pont ez lett volna a jó There's loads of cool extras on those. Lehetőség erre. The Imperial Fist one has some decals that do Crimson Fists. So if you were
a fan of the Crimson Fist's successors, then you can fill your boots. We'll show you those ahead of time so you can sort of plan your purchases and your painting experiences as we get closer to these. Yeah, have a look at the models. Yeah, I've got some of the miniatures right here. We've got some kind of classic stuff so you can see the scale of them, and we've also got some of the new miniatures. So if we start off over here with the Raven side, I brought along a Assault Intercessor Sergeant. It's not a small model by any stretch of the imagination, but you sort of get a sense of how big the new Chapter Master of the Raven Guard is there. He's on a big base. He's going to be quite an intimidating character. Is certainly going to be the largest models, probably standing not far off the height of a Redemptor Dreadnought at the top of his base there. Yeah, what's interesting is you may have a tactical rock to sort of raise him up a little, but Darnath Lysander is such a brute. Igen, ezzel ők is szoktak viccelődni. Not that much shorter than either of the two models you just mentioned. He really is very dominating. And then Saboden Khan next to an Outrider. First of all, check out the sort of similarities between the styling. De végre a Weisscarsnak van egy nevesített karaktere, ami nem marad le a sereg többi részétől. Ami nem hátul áll és rázza az öklét. There are so many lovely details on this. I really like the shield. There's some sheaths, there's some extra weapons. There's like, as well as having loads of lovely detail, there's also loads of space if you want to do some like Chigorian freehand or something like that. I think that's going to be up there with the Golden Demons and things. Where people choose the models. See what people do with it. Szerintem itt azért most nem mi vagyunk a legfontosabb látni való. Valaki minket Surely that's all the Space Marine we have time for. So you say that, but there's a little bit more. Igen, kifogyott a romunk. This one's really exciting for me because nem vagyunk I got to help a little bit on the team that has brought this to life. I am over the moon to present the first ever officially licensed wearable Space Marine helmet. Itt van az első licenszer sisak. Made by Joy-Toy. If you've not heard of nem azt mondom, hogy meg akarom venni, de azért nem utasítanád el, ha ilyet ajándékoznának neked, nem? They do Warhammer 40,000 ones, and they do Warhammer Age of Sigmar ones, and they do Warhammer The Forest Heresy ones. Hát de neki már van is, nem? Igen, neki custom made. Igen, hát nyilván nem it's just really something. And I can talk about some of its features. Inside, it's got an adjustable sort of headband, so you can change it to fit your head. What that means is that unless you've got the tiniest of heads, like a small child or a grot, ha csak nem vagy gyerek vagy grot, akkor illeni fog a fejedre. I have the most preposterous, like, potato head imaginable. I'm going to say what everyone is thinking, which is just put it on. Yeah, I will. But before I do, so this is the prototype that we've been working with them on. And before I do, I'm going to flip a switch, because we're under very bright studio lights, but inside, can you see the illuminated? A little bit. There's some really great pictures that you'll be able to see later. But I feel like a Space Marine already. This is just I feel like I'm standing next to a Space Marine. It's incredible. I mean, it's never felt so good to feel like Lieutenant Titus. So the lenses inside illuminate. You can buy it with this lovely display stand as well. This is the Mark 10 helmet stand. It looks like something straight out of a battle barge or a Fortress Monastery cell where a Space Marine might put his war gear when he's finished on campaign. It's your choice whether you want to get the helmet separately or with that, but I've had this in my office for quite a while and it looks really cool. When can you get your hands on it, I guess is the question. When can I get my hands on it? I'm glad you asked. The answer is when this preview show is done. Na, amint ennek a shownak vége, már lehet is előrendelni ezt a sisakot. Szerintem mindannyian erre az információra voltunk a legjobban kíváncsiak. In real world, very, very exciting. We're still not done with Warhammer 40,000. No. We need to go to Kill Team, to the Kill Team. Na nézzük. War Rumors. Necrons. Az a csont vizé. Geomancer. Deathwatch. Ezek jól néznek ki. Deathwatch-ot szeretem. Full Tomb World Kill Zone. Újra hasznosítják a régi ízét? Ja nem, ez tök új. Ilyen új terep? Aha. So, azt hittem, hogy újra hasznosítják a amazing new box for Kill Team, a new expansion, 2 brand new kill teams, a new kill zone, some incredible miniatures. Let's take a look. This is Kill Team Tomb World, and you get absolutely loads in this box. It's just bursting with stuff. I'm in danger. Might be the best Kill Team box we've released. It's way up there. And I struggle to argue. It's up there.
there's some beautiful stuff in here. If we talk about the battlefield first, you've got some absolutely amazing Into the Dark 2.0 a little bit like the Into the Dark scenery we saw a little while back, and certainly allows you to play games in that same sort of style. It doesn't replace it necessarily, but allows you to play that kind of close confines, up-close battles. Ez egy Deathwatch szerepjátékhoz iszonyat menő lesz. Undead Necron crypts as the warriors wake from their eons long slumber. But the kill teams themselves are probably where the real excitement is. So if we start off with the Deathwatch kill team, this is the return of the original kill team. The name kill team itself comes from the concept of Deathwatch, and they have come out with an amazing new range of initiatives. There are 10 of these guys in the box. You can build them in a whole range of different ways, and there are some lovely features. Nem biztos, a testek nem biztos. I mean, for me, I'm all about the big firepower. Ez a régi Deathwatch veteránnak az újjáélesztése. Abba is volt Thunderhammer, abba is volt Xenosaur, abba is volt Frag Launcher. Meg Mace és Shield. I called him out Izé nem volt benne az a Armor Pattern, de... Igen, mert van egy Phobos, egy Gravis és 3 taktikus. Heraldic devices available. Some quite obscure chapters. So Flesh Terrors are perhaps not obscure, but they're not necessarily what you might expect. For example, Top Center, that's a member of the Wolf Spears, which is one of the few successors to the Space Wolf chapter. Got an Ultramarine on the right-hand side. The crossed swords on the one bottom left, I think is probably making him a guardian of the Covenant. I think you might be right. And as a Dark Angels collector, that's quite exciting. We had a fun game earlier on where we tried to guess all the different chapters. A Red Scorpion in there as well. There's 5 more that you can see here. So if you see any that are a chapter that you're interested in, shout them out in the chat. Ezek ugyanazok más alternatív verziókban? Tehát 5 fős lesz a sprue. Loads of options, loads of different specializations for your kill teams to be built with. They really are pick the right weapon for the job when you start your game. And when you play kill team, the way that this, any kill team works is that you have a roster of different warriors, and then you can choose the ones you want before your game starts. You get 10 models. Nagyon szépen átültették a régi szett. Bajba vagyok idénre, ez nem jó. And then you choose before each game. Your kill team in-game will be 5 of those warriors. You can take any 5 you want. Legion Imperialis, Horus Heresy. The underslung grenade launcher and all of the grenades just in the harness. It's great to see a mix of Gravis and Phobos and Tacticus as well. So that's a Gravis, effectively a heavy intercessor archetype, even more up guns than you might expect a normal heavy intercessor to be, which have already got quite big guns. In game terms, the Deathwatch have got all sorts of specialist Xenos killing kit, but one of their things is effectively in each turning point you can choose one of them to use a special piece of ammunition, and you can basically blast or precision or extra AP or something like that. So that's a kind of quite long-standing concept of them having the ammunition to do exactly the job you need to do makes its way into kill team, as well as them just being pretty good all-round Space Marines, right? Yeah, absolutely. But they're not the only thing in the kit, although you might excuse our enthusiasm for thinking so. There's also the Canoptic Circle. These are the Necron guardians of this tomb complex. Essentially, their job has been to oversee the reanimation protocols of the Necrons that you see in these. Ez egy darab warrior, nagyon. Igen, az nagyon indokolatlan. These are Canoptic Circle. Sentinels that are ready to now sort of attack the interlopers. And they were just waking up all the Necrons, and all of a sudden this very rude kill team of Deathwatch burst into their crypt and decided to start wrecking up the place. Erre is keresek valakit, akinek nem kell a terep és a Deathwatch. This is the Canoptic Circle. It is led by a Geomancer, which is a type of cryptech. That's the model you can see there. She is the leader of the warband, and she definitely kind of is the core of the force, right? So she's big and powerful. She alone can take on a Space Marine, but the other troops in her megvan oldva. Azt hittem neked nem a Necron. Azt hittem neked nem a Necron. A Deathwatch nekem bejön, de nem annyira, hogy kelljen. Models in the mix there as well. De a Necron faszák. Te mondom, az egy darab warrior, az annyira indokolatlan. Steve! The larger thing on the left-hand side, which is ez a két ilyen kis ágyús pók, ez érdekes. The right hand, and there's another one sort of central to the right-hand side. Then the smaller things, they are your reanimators or your warriors. So normally, day to day, they'd just be pooling around, making sure everything's safe and well. They've been reanimating some Necrons, but you know when the Deathwatch come knocking, they leap into action. Yeah, the crawlers have got some particularly formidable weaponry, right? So like they're up against. Tehát gyakorlatilag ezek Canoptek gépek,
Azok a nekronoknak kvázi a szervitorjai. Éppen elkezdenek reanimálni, éppen elkezdik a reanimátor protokollt végrehajtani, és felébreszteni a Tomb World-öt, amikor a Death Watch kopogtat, hogy hello, mi lenne, ha nem? Also worth pointing out that the box has a bunch of Necron warriors. A bunch of Steve and the boys. One of the other things that you get inside this box is rules for playing basically co-op missions where you both play as Death Watch and you're up against hordes, undying hordes of Necron warriors. Joint operations is super fun. And igen, ugye a jelenlegi Kill Teamhez van co-op játékmód, amit még sose láttam senkinél, hogy játszott volna, de létezik. Annyira ez a terep, Jézusom, ez most nagyon jó. Most nagyon jó. Legutóbb az orkos volt, az Octarius ennyire jó. Én az Into the Darkot is nagyon csíptem, van is belőle egy csomó, hogy majd Zonmortice-hoz replete with cool imagery. There's fallen masonry, you can imagine. They've been asleep for so long. Nézd, ott van olyan átjárás, ahol energiamező van. Ezek a nekronok a falakon pihenve, ez baromi jól néz ki. Falakból jöttek el. And of course, both of these kill teams will be usable in Warhammer 40,000. There'll be a way to use your Death Watch in that game as well, and your new Necrons. And of course, there is a new dossier that comes with this, which has all the rules you need to play these in your games of Kill Team. Yeah, let's have a look at some of them in the flesh. Oh, it comes in a box. There you go. Let's have a look at some of these in the flesh. In particular, we get the Geomancer in because that gives a sense of the scale. So my favourite. Jó, az a kalapány. Pont ezt a hármat tudja, hogy megépítem így. Így, ahogy vannak. So there's some like narrative. Jó, nagyok azok a karakterek. Igen. We were having a read. So we landed. Vannak akkorák, mint egy Space Marine. A lady. De hol van Steve? Steve, elmutassátok. Yeah, this is a wrap. So you get a nice mix of scale. Érdekelnek a kis kanoptekvaszkok. Hol van Steve? And the reanimators on the sides. Loads of stuff to feast on. This is going to be a very exciting time for Kill Team. I think the Death Watch are very popular with lots of fans. And they're so iconic within. Igen, ez azután kifejezetten kellemes, hogy ugye a 10. kiadás elején arról volt szó, hogy a Death Watch megszűnik önálló kódexnek lenni, vagy kódex supplementnek, és végül visszahozták ilyen PDF típusú kódex supplementként. We're around the 90-minute mark. I did say it would be a long one, but we've shown you all of our Warhammer previews. Itt lesz a vége a previewnak. We should go to question corner. That was good. Question corner. Simon, there's probably a question or three, right? Igen, már másfél órája tart a reveal. Most egy pillanatra arrébb lépek. We're within 12. Okay, let's go. So start off with Old World. Are the new Tomb King minis resin or plastic? They are plastic. De ezt már mondták. Miért kérdeztek olyat, amit már mondtak? The Kill Team Tomb World. Is the new Necron terrain similar in dimension to the Gallowdark terrain? It is similar. I don't think it's exactly the same. Yeah, Gallowdark would be a good reference point. So we've got azt mondják, Warhammer Underworld. Will the new akkor warbands or any of the re-released Grand Alliance warbands be receiving rules to use them in Warhammer Age of Sigmar? I believe you can use all of them in Age of Sigmar, can't you? I don't want to. Certainly. Well, I'm not going to commit. There you go. Show my face as a face of non-committal. One thing that is worth saying is that quite a lot of the new battle tomes have a place for the Warhammer Underworld's warbands as generic archetypes of that thing. So the Gloomspite Gits, for example, you've got a place for the wolves. I think that's a more comprehensive answer. That's Eddie, probably the place that you'll find them going forwards. That's fair. The Hellsmiths are going to Warcraft. We said that already. Yes. Yeah. Well done us. So it's been a long night. The Adeptus Astartes ones we've just seen. Does Subodai Khan have a helmeted option? He does have a helmeted option. Subodai Khannak van sisakos verziója is, nem mutatták meg, de van. You might be riding in a vacuum, at which point you're probably allowed. Just hold your breath. Just. Okay, they've got reinforced skulls. I'm sure they'll be fine. So where can we expect to see the lore and rules for the shiny new characters? That is a great question. That's a good question. The rules will be available online. So some of the rules, if the character is being re-released, already exist. Yeah, that's true. Marine, so Darneth, Lysander, yeah, Vulcan and Lysander are already there. The other rules will be available online. And I'm really glad you asked about the lore, because I know a thing. Az új Space Marine karakterek szabályai online lesznek elérhetőek. And they've written full background for each of these characters and narrative stories, which we'll be hosting on Warhammer Community in the week leading up to their release when that happens. I'm super excited because I don't know anything about Aethon Shan and I want to learn his story. So yes, there we go.
Awesome. So we've got two more quick ones if we can. So the Horus Heresy Age of Darkness. Are some of the Wargate options that are currently no longer available to certain units ever going to be revisited? So that's a good question. So we do know that there will be more things released in plastic across the course of this edition. With some of those plastic kits, you may see Wargear options returning. És megint olyat kérdeznek, amire már válaszoltak. Horus Heresy-ből kikerült Wargear opciók vagy a Legacy PDF-ben lesznek elérhetőek, vagy lesz új műanyag szett, amiben elérhetőek lesznek. Ezt már egyszer elmondták. At least one. Because it's got the number 1 on the side of it. I don't want to steal the thunder of any future sort of news from Black Library other than to announce it today. But what they have told us, and it was one of the best conversations of my professional life ever, to sit down with the editing team from Black Library as they sort of poured the Scouring lore into my open brain, was this is a multi-author series, and so you're going to be... Hát megkérdezték, hogy mennyire lesz hosszú a Scouring sorozat, nem lehet megmondani, de több könyv lesz több írótól. Scrolling past so quick is all I could do to find the ones I got. But yeah, that's great. What remains, I guess, at this point in the juncture is, first of all, to thank all of you for tuning in and spending 90 hát, ha megmutatnak valamit. Warhammer fun with us. I've really enjoyed myself. I had a great time. I always have a great time. Búcsúzóul. There's some like general housekeeping to do. If you've missed anything in this and you want to know more, go to warhammercommunity.com. Mindjárt megyünk a Warhammer Community-re és megnézzünk cikk formában is mindent. Újra átbeszéljük, hogy Manóval mennyire tetszik nekünk, mennyire örülünk neki. Úgy összességében ez egy pozitív review volt. Tacoma, where there's Warhammer 40,000 tournament taking place, I believe right now is what we're going back to. So you can hang around here, especially on the Twitch channel. I believe that is true. What else is there to say? The helmet. Go and find it on warhammermerch.com. I think we're done. Yeah, sounds about right. Brilliant. Right. Thank you, Simon, for asking questions. Thanks to the crew here who've made it all work. Eddie, it's been a pleasure. Always a pleasure. We can't wait to see you again next time. Take care. Jó, ennyi volt. Végére értünk a streamnek. Dobunk rá egy lájkot. És megyünk a warhammercommunity.com-ra. Rákerünk az aljára, és akkor vegyük át még egyszer, hogy... Ja, erre már nem lesz szükségünk. Vegyük át még egyszer, hogy mit láttunk. Sea of Thieves. Menjünk játszani. Szóval. Kérdezte a Máté, de hát... Nem nézi a streamet? Nem. Szóval, Leagues of Wotan. Láttuk ugye Buri Ignirsent. Aki a 3-szor megevett Wotan karakter. Aki egy régi Wotan klán utolsó élő tagja, akit a tiranidák felfaltak, ezért arra tette fel az élete hátralévő részét, hogy teljessé tegye a Monster Hunter outfitjét, és tiranidákat öljön végeláthatatlan módon. Igen, az Emberg Ignir Block. És gyakorlatilag Ed és Eddie is elismerte, hogy lényegében van köze ahhoz a régi teóriához, hogy az eredeti zömikeket gyakorlatilag a tiranidák falták fel. Igen, tehát, ez volt a magyarázat. Volt rá utalás, igen. Aztán kaptunk ugye Arcanist Evaluator-t, ami gyakorlatilag egy őrült Wotan tudós, aki az új fegyvereket teszteli. A tudós C-nek a tagjai nem alapvető katonák, de az ő feladatuk az, hogy a különféle haditechnikát élesben teszteljék a harctéren, őrültebbnél őrültebb és elvontabb fegyverzetet. A fegyvere alkossanak és teszteljenek. Egy transmatter inverter, ami halálos energiákat lő magából, és széttépi a szövetet a sejtek szintjén. A sejt szinten, igen. 3 fajta tűzmódja van, és aminek a leghalálosabb módja akár atomok szintjén képes átalakítani a dolgokat. Az egyik legjobb figura. Nekem itt a kedvenc figurám a Wotanokból, a Memnir stratéga, aki egy Ironkin, tehát egy mesterséges intelligencia, aki kifejezetten erős abban, hogy felmérje a harcteret és taktikai és stratégiai döntéseket hozzon. Gyakorlatilag egy taktikai droid. Taktikai droid, igen.
Jó, ugye Ironkin Steeljacks, ők a harci testtel rendelkező Ironkinek. Így van, kevés Ironkinek egyike, aki agresszív feladatokat lát el, passzív-agresszív feladatokat. Ők lesznek a Votánnak az igazi nehéz gyalogsága, különféle fegyverek. Sokféle fegyvert lehet nekik adni, ez tök menő. Jó. Kötóniai őrséker, tüzérség. A kólát elkértem. Ugye ez olyan... Ja, szuper. Ugye a Kötonian Berserksnél van egy ilyen opció, hogy Maul Grenade Launcher, az egyikőjük vihet egy olyan gránátvetőt, amit lefele lőnek ki, és a földbe ássa magát a lövedék. Most ez annak a nehéz verziója. Annak a nagy tüzérség verziója, de ez is ugye, ahogy a kötóniai berzerkeknél is, gyakorlatilag átalakított és újrahasznosított bányász felszerelést alkalmaznak harci célokra. Capricus. Igen, az új jármű, könnyű gyors jármű, aminek 2 verziója van, egy csapatszállító és könnyebb tüzér képességű verzió, és egy gyors mozgású csapásmérő tűztámogató egység, így van. Jön a Codex, egy új Combat Patrol, ami Combat Patrol szinten nem olyan rossz. De egyébként semmi új nincs benne, csak... Mind régi figura, de ez gyakorlatilag a seregednek a gerince. Így van, így van. Azt kifejezetten mondták, hogy a 2 meglévő Combat Patrolt, ha megveszed, akkor az már rendes 40k-ra egy nagyon jó seregkezdemény. Csak azt olvasom, hogy ilyen yield pontok lesznek, ami új League of Wotan mechanika lesz. Lehet, hogy a grudge tokeneket le fogják cserélni akkor. Vagy bónuszba raknak mást, mert ugye különböző detachmenteket kaphatnak, és akkor lehet, hogy lesz olyan detachment, ami nem grudge pontokat gyűjt, hanem ilyen yield pontokat. Aztán átnyargalunk az Old Worldre, itt minimális bemutatókat kaptunk. További személyes sértésnek veszem, hogy a megjelenéskor is kijött Camry most plastikban kapja meg a lovas és gyalogos heráldokat, még a Breton az még Forge World rezinben kapta őket. Igen, ugye kaptunk Royal Heraldokat, kaptunk Lich Priesteket, akik a varázslói. Nagyon szép figurák egyébként, és nagyon elütnek az egyébként rettentően öreg többi Camry unittól. És jön egy új Arcane Journal, az a War of Cetra's Fury, ami arról fog szólni, amikor Cetra teljes inváziót indít a Border Princes ellen, ugye a határhercegségek ellen, ahol egy Woltz nevű Dél-Bretoniában lévő valamit akar elérni. Igen. Hegység a Woltz. Igen. Blood King Offensive, igen. Mount Camry karakterek, Incantationek, Armies of Infamy, Dwarfen Slayers and Border Princes alongside rules for smaller bouts of Warhammer Order. Kis pontos játékok. Igen, tehát hogy ez már kampánykönyv is lesz, itt nem egyedül Tom King szabályok meg dolgok lesznek. És jön egy másik Arcane Journal, ami hasonló ilyen kampány stílusba jön, de az Old World másik felén, ahol a Vihar Sárkány hajnala címmel gyakorlatilag a nagy Katai diplomáciai és egyéb terjeszkedését fogja szerepül venni. Itt megemlítettek olyanokat, hogy az emberi birodalom és nagy Katai szövetségesként fognak belépni. Igen, mert itt a Miao Ying elutazik tehát a birodalom északi részére, igen, hogy ott harcoljon a sötét istenek ellen az birodalommal együtt. És gondolom a birodalomban keres szövetségest. Itt van a Army of Infamy lesz, the Jade Fleet, Alliance between Grand Katai and the people of the Westerland. Kifejezetten Westerlanddal, jó. Ez is érdekes. Narratív opció. Legalább tovább bővítik, és ezt ígérték, és örülök, hogy be is tartják, hogy nem csak azért is rakták vissza jó pár száz évvel az Old World játék sztoriát a Fantasy Battleshoz képest, hogy ilyen plusz történeteket elmesélhessenek, és ez egy örvendetes dolog. Jön a negyedik kiadásos Flash Eater Quartz, ahogy elmatekoztam. Ez a Solymász Felgreen, egy fantasztikusan jó pofa figura. Van egy kis külön... Van egy kis vadász Solyma, igen. Ő gyakorlatilag ugye az új ilyen kis karakterük, aki segít felfedezni az ellenséget, hogy aztán a többi lovag és courtier levadászhassa őket. Egy kicsit gagyi Spearhead. Igen. Nighthound is megkapja maga Battletómiát. Egy kifejezetten őrült Lord Vitriolikkal, aki életében egy méregkeverő volt, és halálában tovább mérgelődik,
hogy úgy mondjam. Egy fokkal jobb Spearhead-del. Csak túl sok benne a levegő. Kicsit levegős lett, de ugye szellős lett. Ez a két frakció ennyit fog kapni a negyedik kiadásos update-ében. És itt jön az, ami igazán megremegtette a térdünket. A káosz törpék. Hasut pokolkovácsai, vadi új frakció, ugye visszatérő káosz törpék. Kapni fognak egy mostanában a GV által nagyon gyakran csinált ilyen army boxot, de ez az army box, ez kapásból az ő dedikált első spearheadjük is lesz. Igen. Úgyhogy ez mindenféleképpen jó vétel lesz. Szerepelni fog benne a vadi új nehéz hasutita gyalogság, az egyik fő karakterük, ugye gyalogos karakterük, egy démon bikagép, ami kétféleképpen is lehet majd építeni. A legtöbb hasutita kit az dual kit lesz, tehát két opciós lesz, illetve egy nagyon jó kis ágyú. Ugye ő az alapgyalogságuk, lehetnek karddal vagy láncsával felszerelve. Benne a Monster energiaital, a kétfajta tüzérség. Én biztos, hogy ágyúsat fogok csinálni. Nekem ez a rakétás jobban tetszik. Na, nekem az ágyús. Ez komoly. Nagyon betyár. Közelharci igen, közelharci és távolsági verziója is van, gyönyörű szép Battletome-uk lesz. Tudod, mi az érdekes? Nincs odaírva, hogy Chaos Battletome, Hellsmith of Hasut. Azt már a streamben is mondták, hogy egy kicsit megváltozott az úgymond öregvilághoz ból megszokott lore-juk. Itt például megtudhattuk, hogy most ebben a Sigmar verzióban a lore szerint Hasut Grungihoz kapcsolódik, és ő is egy ősi Duardin Pantheon tagja volt. Itt van, hogy még fontosabban megtudjuk, hogy ki vagy micsoda is Hasut, és valójában rokonságban áll Grungnival, Grimnirrel, Valajával és Gazullal. Ugye egy fontos különbség, mit csinálsz? Hogy az Old World-ben Hasut az egy kisebb démon volt, tehát egy kisebb káosz istenség, addig a Age of Sigmarban egy Duardin isten, és oda van írva, hogy megtudhatunk róla pár dolgot ugye a Battletome-ban, hogy ki volt Hasut, és hogyan kapcsolódik Grungnihoz, Grimnirhez, ugye őket ismerjük, igen, ő a Kovács isten, meg a Slayer isten, Valajához és Gazulhoz. Tehát itt vannak még különböző törpe vonalak, amik nincsenek felfedve. Tudom, hogy nem szoktunk ígérgetni, és folyamatosan azt mondjuk, hogy nem ígérjük, de ígérjük. Ezt most megígérjük a Hellsmith of Hasut adást. A 100%. Tehát, hogy ezt számon kérhetitek rajtunk. Ennyire fel lettünk hype-olva. Aha, viszont mégiscsak Chaos Battletome, mert lesz benne 2 Regiment of Renown, amit káosz seregek hozhatnak. Igen, tehát alapból káoszhoz fognak tartozni, de azt elmondták, hogy a sztori szerint is ők egy kicsit érdekesen állnak a káosz frakció maradékához. Igen, lesznek még új figurák, csak ugye ez nem lesz benne az alapdobozban. A Hellsmith, Demon Smith, ugye a Ashen Elder, igen, aki már kezd elkövesedni, a nehéz lovasság, az Anointedek, Vulkentaurok, igen, lángszórós és pokolágyús hasutiták. Igen, ők a Infernal Razors. Igen. Kétfajta opcióval. Az alap tömeggyalogságuk lesz a Hobgrot szutykok. Hobgrot szutykok. Centerpiece modell. Igen, Uraktár. Nevesített Uraktár, egy hatalmas... Darkness. The Gaze of Hasut. Hasut tekintete. Hát de ez a nem nevesített. De ez a nevesített, igen. És itt van a nem nevesített változat. Igen. Demon Smith. Ez lesz majd a standard Battle. Ez is szép. Ez is jó, de a Army Boxos az odaver, igen. Tehát akkor ez az legújabb sereg, és ott van a Chaos Battletome. Igen. Akkor csak a design miatt nincs ott. Jó. Okay. De ettől függetlenül ők kicsit érdekesen állnak magához az egész káosz dologhoz. Még egy kis káosz törpesség. Igen, az Underworld is megkapja a magáét. Vadi új 2 fős kezdődoboz, pontosabban kiegészítő doboz. Igen. Itt szerintünk a Kurnoth Herald azért jobb, menőbb ez része. Sokkal izgibb, mert ez a Sylvanetnek egy olyan része, ami kevésbé van kifejtve. Igen. A figurák tekintetében. Talán egy figurájuk volt eddig összesen? Egy Underworld volt, és de az egy egész warband volt, igen. És most is egy Underworld warbandet kapnak. Igen, még egy kevés a visses... A visses army set. Nem, a Goblin. Ja, a Vishes Sticks. Vishes Sticks, igen. Hát ez egy Underworld warband, a káosz törpékhez
gyakorlatilag... Pont van benne minden, ami csak festős projektnek kell. Ugyanazok a modellek, mint a nagy unitokban, csak egy-egy darab van. Mondjuk azt a kis Styxet lehet, hogy külön meg fogom majd keresni egy adok-veszek csoportba, mert az is tetszik. Annyira nem lett izgi ez az Underworld Warband, sajnos. Szokásos pálya, kártyák, whatnot. És ami itt számomra is végre valahára érdekes, és pont ma is panaszkodtam róla, úgyhogy örülök neki, hogy lesz. Nem is erről, ugye jönnek ezek a 4 bandás frakció dobozok, amikben Order, Chaos, Death és Destruction csapatok lesznek összerakva 4-esével, már meglévőek. És itt van az, hogy már most mondom, aki ezt hallgatja, és esetleg tervezi megvenni a Death-t, annak ott vevője lennék a Sons of Velmor részéhez. Ez az a csapat, akit már nagyon régóta keresek, úgyhogy már most szólok előre, hogy arra én vevő lennék, bárki is megválna tőle. Jó, Moluk, hány mologod van? 2? Egy. Azt nem van 2. Egy kell. Ez is megvan. Igen, ez is megvan neked, ez nincs. Ez is megvan. Ja, az megvan? Ez ugye a Gitmob seregben kiadták. Most az a nagyon fura, hogy itt a Rippa Snarfunks, de ugyanezt kiadták külön a Gitmob Armyhoz, mert a Gitmob Armyba ez egy hero, meg a retinúja. Igen. És igen. amúgy eszenciális. Jó, az egy szarsereg, de akkor is eszenciális. És most kiadják megint Underworld-ben. Ezt nem tudom igazán hova tenni, de hát ez... Én abból ezt az Underworld zenéséget nem tudom hova tenni, leszámítva azt, hogy Velmor, de... Jó. Legion Imperialis, amiből nem vártunk semmit, de mégis fantasztikus reveal lett. Rengeteg hiányzó Astartes jármű. Mastodon végre plastikban először. Tüzérség és nehéz... Vindikátorok, Whirlwindek, Cerberus, Tank Destroyer, Typhon, tehát ezek azok, amik hiányoztak. Vadiúj seregkönyv, ami most tartalmazni fog mindent, ami létezik, úgyhogy régiek, újak is, amik megjelentek, meg nem a főkönyvbe, meg egyéb PDF-ekbe kell keresgélni őket, hanem egy nagy liber. Ezt szerintem valószínűleg be fogom szerezni, mert nekem így kell egy helyre az összes, meg jó lenne. Kártyák, datakárdok, amik ugye eddig hiányoztak, meg jelzők, amiket már azóta nyomtattunk, de legalább most már lesznek, akinek még nincs. Hát ez elég gyenguszka lett, de hát most bocsássuk meg nekik, hogy az előző reveal az csak a Horus Heresy-ről szól. Nekem egyetlen egy problémám van ezzel a reveal-el, és ahogy most nézegettem a képeket, és csak nagyon-nagyon remélem, hogy tévedek, mert itt most 10 mutat, jó. Tehát itt most 10 figurát mutat, de a képeken kétszer mutatták ugyanazokat a figurákat külön. Igen, de... Akkor is féltem, hogy csak 5-ösével fogják kerülni, de 10-es, itt most már 10-esével mutatja, jó, most megnyugodtam. Rengeteg chain-ex, plastik chain-exek, amik eddig nem voltak. Remélem lesz 10. Heavy chain-exek is vannak hozzájuk, pajzsok, újfajta MK2-höz illő pajzsok, nagyon jó retro stílusú hátrakétákkal, ez amúgy nagyon jó. Már most be van jelentve még egy új journal taktika. Azt így folytatják 2 havonta új journal taktika. Ez az. Mondjuk ezek apróska kis pohakötésű valamik, tehát hogy ez nem egy olyan nagy cucc, de... Onslaught Missions, asymmetrical Onslaught Missions. Nagyon jó. 2 új Legion Astartes Detachment, New Profilok Saturnine Command Squadhoz és Centurios Saturnine Armorhoz, Wordbearers Fretus Anointed Conclave. Ezek lesznek tipre. És there is also Arcana Upgrade for 1000 Suns Units clad in Saturnine Armor. Akkor lesznek Psykerek Saturnine Armor. Saturnine Psykerek. Hell yeah! Menő. Hell yeah. Erről beszéltek, hogy ezekben a taktika fogják tovább bővíteni a dolgokat. Nem igen. Olyan statline-okat fognak kiadni, amihez nem adnak ki figurát, hanem közben jó ét mindenkinek, aki eddig nézett minket. Mindjárt végzünk egyébként, még végigpörgünk itt a dolgokon, aztán mi is elköszönünk. Black Library fronton bejelentették a Scouring sorozatot, ami ugye a Horus Heresy után történt dolgokat fogja feldolgozni. Emlékszel, Garus mondtad, hogy hát ha lesz olyan könyv, ami de jó ez a kép. Ami esetleg apukádat érdekelhetné. Szerintem ezzel azért megpróbálkozhat, mert igaz nem a Horus Heresy már, de annak a folytatása gyakorlatilag. Úgyhogy talán ez neki jó hír. Jó, és még nem tudjuk, hogy milyen hosszú lesz a sorozat, de több könyvből fog állni, és több író fogja írni, ugyanúgy, mint a Horus Heresy. Így van. 40k-hoz kapunk 4 új Chapter Master-t, itt ugye ezért érdekesek ezek a figurák, mert ezek mind Chapter Masterek. A Salamandrákhoz Vulkán, Hestán, de mindegyik. Minden, ezek mind? Vulkán az, Lysander is az. Igen. Nem, Captain of the First Ja, ő csak kapitány, igazad van, Lysander csak kapitány. Mert Torgaradon a Chapter Master. Igen. Most nem akarok hülyeséget mondani. De ő viszont Chapter Master, ugye? Sán, ő egy új karakter. És baromi jól néz ki. A sisakos és a csukjás változat az eszméletlen jó.
Ő sem csak... Captain of Clan Averni, igen, ő is csak kapitány. Valahanyadik század, vagyis egy klán kapitánya, mert náluk klánnak hívják. Tetszik ez a kis servoszkula, hogy kivetíti a hologramot meg. Igen, ez mondjuk. Ez egy jó figura. Iron Warrior, vagy Henshez képest, igen. White Scar, Subodankán ő se Chapter Master, de Jetbike-os Primaris Unit. Bár kicsit az eleje nekem így most... Fifth Company-t vezeti. Az egy szép modell, All five of these characters will have their rules available. Igen, ingyenes rule-ok. Akkor most ugye van egy rumor, hogy jön egy második Space Marine Codex, de ezek alapján nem vagyok abban olyan biztos. Attól az még, hogy ezeknek ingyenes szabályok lesznek, attól még Codexbe lehet, hogy benne lesznek, meg mindegy 4 új Combat Patrol, amik ilyen elég hit or miss. Az Imperial Fist jó. Inkább hit and miss. Ez ilyen Általánosságban a Space Marine Combat Patrolok nagy része gagyi. Igen, általában szarok szoktak. Mert azokat a figurákat rakják bele, amik nem kellnek el. Jó. És végezetül vadi új Titus helmet, és ami megint csak lázba hozott minket farkassal, vadi új Kill Team, de két fős kezdő. Főleg a terep miatt. Nekem mondjuk azért nagyon tetszenek mindig is szerettem a Death Watch-ot, és sose vágtam ele, és azért az nekem az is kéne. Tehát, hogy de elsősorban a terep miatt. Nagyon jó új Death Watch Primarisok. Ez kifejezetten jól néz ki. Egyébként tök jó Necronok is. Accelerátorok, reanimátorok ugye elkezdenek újraéleszteni egy Tomb World-öt, és a Death Watch ezt megpróbálja megakadályozni és fel. Ezek warriorok? Hát Canoptech warriorok. Igen, és Steve? Egy darab Steve valahol ott van. Baromi jó új terep, nagyon hangulatos narratív kampányt. Ott. De nézd, ott amott is van. Ott van. Amott is van. 3, 4, 5. Sok Steve lesz benne. Steve, akinek az a kétcsöves fegyver. De amúgy mondták, hogy lesz benne egy csomó Steve. De Steve lesz, akinek a mindenki más, az csak egy egyszerű copy. Igen. Steve az eredeti. Steve az eredeti. Úgyhogy ez nagyon jó terep, meg hangulat meg lesz. Venni ezekkel a terepekkel. Sajnos igen. Oda néz. Azt a mindenit. Damn son. Úgyhogy ez is jó lesz. No, és ez volt a nagy nyári reveal. Tényleg nagy volt, és tényleg nyári. És szerintem nagyon-nagyon izgalmas dolgok fognak jönni. Ezek elméletileg még mind idén itt lesznek. Minion írja, hogy Devar az Iron Hands Chapter Master-e, szóval ő a Chapter Master. Igen. És elkészültek a figurák. Igen, Szergej, közben neked válaszolunk, mert láttuk az adás előtt, hogy írtál kommentet. Így kifejezetten az obliterátor vírussal nem hiszem, hogy fogunk külön részben foglalkozni, mert ez nem akkora téma, hogy egy külön részt felüleljen. Fél oldalnyi információ van róla egy kódexben. Viszont az ezen a héten indult démonológia rövid videós sorozatunkban lesz szó a Demon Engine-ekről. Aki itt van, annak ez egy kis spoiler volt. Spoilerezzük, hogy jövő hét szerdán már jön a következő rész. Nem a Demon Engine-es. Nem. De az egyik rész a Demon Engine-ekről fog szólni. Az neked lehet, hogy érdekes lehet, illetve ha ez a hús per fém együtt dolog érdekel, akkor Vastor mindenképpen olyan karakter, akit érdemes lenne megnézned, és róla ugye az Arcs of Omen sorozatban beszéltünk, azokat is megtalálod a csatornánkon. Igazából ennyit tudunk neked segíteni. Így hirtelen. No, akkor Manó, hogy értékeled ezt a reveal-t? Mondjuk 5-ből hány pontot adsz neki? 4. Én is 4, de csak azért, mert nem kaptunk több Horus Heresy reveal-t. Meg azért, mert alapból én nem szeretem ezeket a reveal-eket. Tehát, hogy számomra nem tud annyira izgalmas lenni. Most ezt élveztem, ez így fanabb volt, nem? Együtt sokkal. Egyedül biztos nem tudnám nézni, de nekem kicsit túl sok benne a sallang általában, de hát mi is most sallangozunk össze-vissza. De ettől függetlenül egy 4, tehát hogy ez volt még így is a legjobb ilyen reveal, amit én személy szerint valaha láttam. Ezek a reveal-ek 4-ből akkor jók igazán, ha egyszerre több játékrendszerrel játszol. Mert ha te csak Old World-del játszol, akkor szar volt, mert összesen látták 2 figurát, meg 2 könyvet. Azt is csak ilyen statikus képekkel, és azoknak még csak a figuráját sem mutatták élőben. Tehát, hogy ha viszont több játékot is játszol, vagy gyűjtesz, vagy festesz, akkor ezek a reveal-ek általában sokkal élvezetesebbek. Igen, így van. Nos, akkor ennyi fért már a kis streamingbe. Köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük, Manó, hogy átjöttél. Mint ahogy most leszpoilereztük, jövő héten jönnek új. Jövő héten jön új Lexicon adás, és most még több fog így most szépen jönni. 5 rész van betározva most talán? 4?
4 biztosan. Még 4. 4 biztosan. 4 biztosan. Igen. És alakul a többi is. Aztán a többit meglátjuk. Ja. De most sok tartalomra lehet majd számítani. No, köszönjük szépen mindenkinek, hogy itt voltatok. További szép estét és kellemes hétvégét. Van, jó hétvégét mindenkinek, jó pihenést, jó festegetést, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok!